valószínűleg most bambán nézek és már láttok minket, de mostantól biztos olyan láttok is, remélhetőleg hallhattok is minket. Ladies and gentlemen, itt van a Grand Pound Show 17. adása, ha minden igaz. GMP Show. Ezt az adást nem hagyhattuk ki. Nem volt az a pénz, nem volt az a money, vagy ez a show ne jöjjessen most létre, aminek a fő témája a hétvégi Mayweather vs. McGregor küzdős volt, happening, nevezzük így, és erről fogunk ma beszélgetni állandó Grand Pound Show partneremmel, Eskovács Ádámmal. Jéééé, most jön a taps rész. Szevasztok! Szevasz. Üdvözlök mindenkit! Edem. Szia Józsi! Én pedig Szakály József vagyok, TD Axel, ahogy ezt megszoktattátok. Mi ketten, hát nem is, nem mondom azt, hogy hétről hétre, de ha lehet, akkor rendszeresen jelentkezünk, elsősorban UFC gálák kapcsán. Rendszertelenül. Rendszertelenül. Rendszeresen. Most viszont egy dedikált show lesz. Mit? Korlátozzuk be magunkat egy órában? Hát, megpróbálhatjuk, de az azt jelenti, hogy legalább másfél lesz, ha nem még több. Legyen így. Hát a lényeget szerintem mindenki látta, legalábbis aki ezt a showt most nézi, és nem látta a Mayweather McGregort, vagy nem olvasta annak a felvezetését, nem tudja az eredményt, és nem tudja az utóéletét, szerintem kevés ilyen ember van közöttetek. Próbáljunk beleférni abba az egy órába, és ha most átvennéd a szót, Ádám, még megosztom ezt a showt pár helyre, azt megköszönném. Hogy egy nagyon szívesen. Népszerűsítsük a tartalmat. Igen, hát ahogy te mondtad, nagyon nem kell népszerűsíteni, mert tényleg ez volt talán az első olyan mérkőzés, amiben MMA-s sportoló vagy versenyző is részt vett ever, amit a mainstream média ennyire magára vállalt, és vagy köpködött rá, vagy istenítette, de mindenképpen foglalkozott vele, és hát ezt nem csak világszinten, hanem Magyarországon is volt így, az Indextől kezdve Origón át, mindenki foglalkozott vele, volt, aki annyit, amennyit csak a csövön kifért, volt, aki csak módjával, de mind, tehát senkinek nem maradt ez a bunyó érdektelenül, és hát igen, tehát tényleg ezt lehetett utálni, meg lehetett szeretni, de úgy figyelmen kívül hagyni szerintem legkevésbé sem. Hát nagyon nehéz. És igen, tehát ha el akarta, igen, tehát és nagyon sok, ami miatt nagy volt ez az egész esemény, mert az embereknek a képzeletét dolgoztatta meg, az, hogy vajon mi történhet. Ugye adott volt... Na, most egy pillanatra nem hallani téged. Sőt, annyira nem hallani téged, hogy még a kapcsolat is megszakad. De most már itt vagy. Most már látunk és hallunk, legalábbis én biztosan. Itt vagy, hallasz? Aha, én hallak téged. Na, szóval adott egy MMA-s fiú, aki 4 év alatt meghódította az egész MMA világot, és gondolt egy nagyot, hogy nem csak az MMA világát hódítja meg, hanem az ökölvívásét is, és hát ezen belül azért az ökölvívás az már nagyon régóta mainstream, nagyon sokan ismerik, és hát ugye van ez, hogyha hogy lehetsz te, hogy tűhetsz ki a sokból, a tömegből, úgyhogy vagy keres magadnak egy ellenséget, vagy valaki olyat, aki már nagyon-nagyon népszerű, és szerintem Conor McGregor meg Dana White, meg mindenki épp azt csinálták, hogy megtalálták azt az egy embert, aki talán ebben az egész egyvelegben a legesleg népszerűbb, méghozzá Floyd Mayweather a 49-0, akkor még 49-0-ás rekordjával, és hát őt támadták be, aki pedig nem volt hülye, mert hát üzleti érzékkel elég rendesen megáldott, és hát a másik meg, hogy tudta, hogy valószínűleg ez egy easy money lesz neki, és bevállalta, és hát nem csak, hogy bevállalta, hanem elég rendesen ő is beleállt itt az egésznek a promózásába, és így valósulhatott meg ez a minden idők egyik legjobban várt küzdősport eseménye, hogy ha nem is sportérték szempontból, bár ugye itt is lehet azon vitatkozni, hogy azért a két világ legjobbja találkozik, ha más sportágból is, de nyilván ez inkább volt cirkusz meg show, de azért azt ne felejtsük el, hogy ez a cirkusz meg show mégis sokkal több embert érdekelt, mint nagyon sokszor egy-egy sportértékkel bíró másik rendezvény.
Köszönjük Ádám, szerintem be is fejeztük a sót, nem? Nem, mert ilyen rövidek vélemény. Még nem voltam. Igen, véleményt még te nem formáltál, én sem. Lehet erről beszélni, bár itt már ugye a közvetítésnek én is részese voltam, vagy a kommentátori csapatnak. Itt kaptunk hideget, meleget, Zsolt is, én is, talán Tocsa az egyetlen, akit nem nagyon bántottak. Nem sikerült hallgatnom az... titeket, mennyire volt Tocsa, kapott lehetőséget? Vagy kiegyenlített volt hármatok? Nem, között. abszolút. Nem, hát ugye az volt, hogy volt három mérkőzés a fő mérkőzés előtt. Azokra én nem ültem be, mert hát ugye az ökölvívói kommentársághoz, szakkommentárkodáshoz abszolút nem értek, és nem is akartam ebben részt venni. És hát itt a főmeccsen is leginkább azért hívtak be, mert nem akarták azt, hogy csak egy ökölvívó szakkommentátor legyen. Ugye a UFC-t azt most már közösen csináljuk egy éve, és szerettek volna, ha valaki végül is Conor McGregort, meg az MMA társadalmat úgy, ahogy képviseli. És hát ez lettem volna ebből a szempontból én, és egy picit azért ki is egyenlítettük egymást, mert a Zsolt inkább ezt az egész rendezvényt a maga módján lehúzta, meg nagyon szakmai szemmel nézte. Én ezt ami... csak a kommentek alapján tudom, hogy próbálom elképzelni, hogy Zsolti hogy közelítette meg a dolgot. Ő szerintem nem volt benne ebbe az elmúlt fél éves hype-ba. Őt nem kapta meg, nem fogta meg ez a dolog. És talán ő lehetett a legtisztább ember ott a stúdióban, aki tényleg azt nézte, hogy ott egy ökölvívó és egy MMA-s, egy amatőr ökölvívó találkozik szerintem. Legalábbis az legyen kommentek alapján, amit visszajeleztek. Ez így volt, figyelj, igazából nem lehet, én abba egyáltalán nem tudok belekötni, amiket ő mondott. Igazából egy picit szerintem, amivel a kommentelők, nem nekem volt ezzel probléma, inkább a kommentelőknek, hogy egy picit lehúzta az egész eseményt, és tudod, tehát az egész világ kíváncsi volt erre, azok, akik felkeltek hajnal 2-kor vagy 4-kor, hogy ezt nézzék, ők nem feltétlen akartak egy rossz ízű kommentátori hozzászólást hallani. Még akkor se, hogyha ez volt a valóság, és egy picit ez akasztott ki sokakat, de volt a másik oldal, aki pedig azt mondta, hogy Zsolt volt az egyetlen, aki reálisan látta dolgokat, én nagyon elfogult voltam McGregorral, az egésszel. Én nem tagadom azt, hogy biztos sok igazság alapja van ennek is. Én egy picit más szemmel néztem, mert én máshonnan jövök. Én eleve ugye, ahogy az előbb is mondtam, hogy ökölvívó meccset nem is tudnék, és nem is vállalnék ennek a szakkommentálására, mert nincsen meg a megfelelő szakmai tudásom hozzá. Volt olyan, aki nem tudom, pont most itt a podcasttel kapcsolatos kommentbe írta, hogy szerinte a UFC-hez sem értek. Ez mindenki eldöntheti maga, de azért egy éve ezt csinálom, és mondjuk 28 éve küzdősportolok, földharcolok, és szerintem azért meglátom azt, hogy mi történik egy meccsen belül, de megjegyzem, hogy mindenkinek meg lehet a véleménye. Erről valaki nagyon szereti, amit csinálok, vagy amit csinálunk, mert azért ez mind a kettőnkre igaz, vagy hármunkra, mert ugye Kun Zsolt még a harmadik. Valakinek meg nem, de hát sajnos ez egy ilyen dolog, hogy mindenkinek nem tetszett az, amit művelünk, de azért a többség, meg hát rengeteg olyan üzenetet kapunk, ami nagyon pozitív, és hát mi tényleg azért vagyunk, hogy amellett, hogy próbálunk szakmaiak is lenni, ha néha persze elfogultak, de azért vagyunk, hogy ezt a sportágat, meg a UFC-t, ezt Magyarországon a kellő módon népszerűsítsük, és szerintem azért ebbe azért nagyon kifogás nem lehet. És ez egy kemény meló, és van rá lehetőség, nem csak ilyet ott Ádám is, hogy most már a Sport TV-n keresztül is, ami tök jó. És igazából olvastam most én is egy-két kommentet, és azt szeretem, meg azt szeretném kérni mindenkitől, hogy akár pozitív, akár negatív az a dolog, megfelelő érvek mentén tegye ezt, mert nem véletlenül kérdezzük mi itt, tehát nem szopkodás miatt kérdezzük meg a kommenteket, vagy a feedbackeket tőletek, hanem igenis ezekre a konstruktív vagy javító célú visszajelzésekre van szükség, mert ettől lesz jobb a munka. És láttam egy-kettő olyat, ami tök jól leírta az, hogy szerintem miért nem jó az, és ettől szerintem ettől hasznos egy ilyen hozzászólás, mert ebből lehet profitálni. Aztán a másik részét meg lehámoznám az, hogy a Conor Mayweather, McGregor Mayweather láz kiből mit hozott ki emocionális alapon, az egy másik történet, és szerintem ez egy nagyon jó kapszulája lehetne ennek a teljes elmúlt fél évnek, hogy hova is fejlődött ki ez a dolog, onnan indult. Milyen egy alternatív valóság jött létre igazából ezzel a meccsel kapcsolatban. Ténylegesen külön-külön lehetne venni az MMA-tól is, magától az ökölvívástól is.
Ez egy nagyon profi marketing csomag lett. És nem véletlenül használtuk az előző Grand & Pound show adásokban is azt, hogy ez egy esemény. Ez egy küzdősport esemény. És hogyha évszázad küzdősport eseménye talán így lehet nevezni, és nem kell ismételni azt, amit mondta egy sportérték szempontjából. Ezt most tegyük félre, ezt az egész. Még hogyha nehéz is. Mert lényegében egy ökölvívó mérkőzésen Floyd Mayweather 50-0-ás mérlegre állította be ezáltal Rocky Marciano rekordját. Igen, ez a sport része. Ezt mégis valahogy függetleníteni kéne magunkat ettől az egésztől, és valahogy egy burokban kéne kezelni ezt az egészet. És ez az, ami szerintem leginkább ez nehéz ebben a pillanatban. Igen, meg nem megy. Tehát az is érdekes például, hogyha ide visszatérünk, hogy ugye azt mondják sokan, hogy szakmailag ennek semmi értelme, de közben azt várjátok, hogy Erdei Zsolt szakmailag értsen hozzá. Tehát akkor a kettő sem jön már össze. Ugye nagyon sokan arra köpködtek, hogy mit keres Katinka meg Shane Tussup a stúdióba, amikor ők nem szakértők voltak. Pont ez volt a lényeg, mert ez egy olyan esemény volt, ami mindenkit érdekel, még őket is. És ezért lettek ők behívva, és nem is arról kérdezték őket, hogy mi a taktika, mit fog, hanem arról, hogy őnekik mi a véleményük, üzletileg mit gondolnak, mert azért üzletileg ők elég sikeresek, arról nem beszél, hogy a saját sportágukban mennyire sikeresek. Tehát itt egy picit mindenki ezt magára vette, és ugye ami szintén igaz, hogy ez egy mainstream esemény volt, és olyanok is elkezdtek erről beszélni, akik korábban soha, és jött a sok paraszt is, szerencsére, akik meg tényleg, amit te mondasz, és most itt nem neveket emeltem ki, ezért nem akarok olyan embereket meg, de aki érvek nélkül azt mondja, hogy az Erdei az egy bunkó parasz volt, az Eskovás meg szopkotta a McGregort, ezek kellenek, mert tele van ilyenekkel az internet, ilyen trollokkal, csak azért azt ne gondoljátok, hogy komolyan fogjuk ezeket venni, mert ezek nincsenek alátámasztva, és tényleg a mi munkánkat meg nem segíti egyáltalán, hanem csak magadról festesz egy olyan képet, hogy egy bunkó paraszt vagy. És nagyon sok ilyen van, és lesz is, és nem is baj, hogy van, mert egy picit generálják legalább nekünk a forgalmat, úgyhogy erre legalább tudjuk őket használni, de körülbelül erre jó. És egyébként a másik meg, hogy ugye éppen azért, mert mainstream esemény volt, sokan elkezdenek az egészről beszélni, és itt jön rögtön az, hogy ki nyert ezzel az egésszel, ki veszített ezzel. Ugye az előtte is beszéltünk arra, hogy ki nyerhet vele, ki veszíthet vele, de például az MMA, egészségedre, az MMA és Conor McGregor szerintem nagyon sokat nyert ezzel, mert korábban azok az arcok, akik csak boxot néztek esetleg, vagy még az se, hanem csak esetleg sporteseményeket, azok most megismerték ezt a gyereket, megismerték azt, hogy egy MMA-s idejön a semmiből, és 10 menetet kibír Floyd Mayweather-re. Na, igen. Tehát azért az, hogy most Conor és az MMA nyert ezzel a dologgal, az a mérkőzés képének, Conor és Floyd teljesítményének, meg a mérkőzés utáni McGregor és Floyd viselkedésnek. Tehát ez is megint egy csomag szerintem köszönhető. Mert hogyha igaz volt az, hogy a box jövője, vagy legalábbis megítélése függött azon, hogyha milyen teljesítményt hoz Floyd Conor ellen, hogyha Floyd mondjuk megalázó módon kikap, mi az, hogy megalázó, amit Conor mondott, hogy az első vagy a negyedik menetben kiüti őt, tehát mindenki arról beszélt, hogy mi lesz a boxnak a jövője ennek hatására, ez ugyanúgy igaz volt az MMA-ra is szerintem. Erről kevésbé írtak, vagy kevésbé beszéltek. Hát, hogyha Conor teljesen hülyét csinált volna magából, abszolút nem lett volna. Tehát ténylegesen az a klasszis különbség kijött volna, ami papíron létezik közöttük, ami így is megmutatkozott, de ezt majd szerintem később beszélgessünk erről. Tehát hogyha komplet hülyét csinált volna magából Conor, az ugyanolyan demoralizáló lehetett volna. Elsősorban a UFC számára, nem az MMA számára, hanem a UFC mint szervezet. És mint akinek a legértékesebb csomag jelenleg Conor McGregor. Ha még egyáltalán a UFC berkein belül kellőt említeni. Ebben sem vagyok biztos. Mint értéket. De abszolút, abszolút igazad van. Nem tudom, tényleg, tehát itt az van, hogy itt sportágak feszültek egymásnak, olyanok, akik korábban, én rengeteget vitatkoztam olyan arcokkal, akik soha egyetlen egy MMA mérkőzés, UFC mérkőzés nem láttak,
max highlights-ot a YouTube-on arról, hogy ú, bazd meg, mennyire kiütötték azt a csávot, és akkor aztán ott, mit tudom, valamelyik estén, amikor bebaszva voltak egy szórakozó helyen, akkor egymásnak mutogatták telefonon, hogy oda néz, hogy ki. Tehát eleve nincsenek tisztában, nincsenek azzal tisztában, hogy mondjuk esetleg Conor McGregor, vagy John Jones, vagy ezek az arcok mit műveltek a ketrezbe. Tehát ezért is van az, hogy amikor egy inkább ökölvívó rajongó, vagy akár azt is mondom, hogy olyan, aki neutrális, azt mondja, hogy mi elfogultabbak vagyunk, azért, mert mi sokkal jobban belelátunk ebbe az egészbe, és ezáltal igaz is egy részről az, hogy elfogultabbak vagyunk, de azért is, mert tudjuk, hogy mi a háttere. Tehát amikor ő, ez ugyanolyan, mint amikor van egy olyan ökölvívó, aki mondjuk korábban Floyd Mayweatherrel ment, de nem volt annyira ismert korábban, az ökölvívó társadalomnak már rég egy nagyon ismert ember volt, de csak akkor vált ismerté számunkra, akik nem annyira követjük a sportágat, amikor Floyd Mayweatherrel egy ringbe került. És ugyanez volt itt is igaz, hogy csak hallották, hogy van valami ír nagy száj, hipster harcos, ugye az Indexen mindig ezt lehet olvasni, mert annó még a Tóth Gergő írt egy ilyen cikket, ami virális lett, és mindenki ezt olvasta. Van ez a gyerek, akinek nagyon nagy szája van, nagyon csúnyán beszél, és akkor most ez azt állítja, hogy ő majd jön ebből a nem létező sportág. Figyelj, nekem volt olyan ember, akivel vitatkoztam már 10 perceken keresztül, amikor megkérdezte tőlem, hogy de egyébként mi is az az MMA? Mit jelent? A 3 betű mit jelent? És akkor, amikor, tehát nem lett volna nehéz mondjuk Google-ön kikeresni, hogy Mixed Martial Arts, de akkor mondta, hogy ja, köszi szépen. Tehát és akkor azzal vitatkozol, hogy egyáltalán lehet-e esélye, vagy hogy mit tud ez a gyerek, vagy hogy egyáltalán ki. Tehát itt nagyon, nagyon sokak számára ez teljesen ismeretlen pálya volt, csak azt tudták, hogy hát itt van ez a csávó, a Floyd Mayweather, aki még soha senki nem győzte le, 20 éve kb. Világbajnok, és hát hogy jöhet ahhoz bárki is, nem az, hogy megveri, hanem az, hogy egy ringbe lépjen bele, nem hogy megverje. Egy technikai kérdés közben, Zoli, mondtad, hogy engem nagyon halkan hallasz, Ádámot meg hangosan, és próbáltam egy kicsit állítani beállításokon, most esetlegesen jobb, majd egy kommentbe létszírjátok, aztán próbálok még mókolni a dolgom, vagy hangosabban beszélni, aztán lehetséges, hogy jobb lesz. Akkor lehet, hogy csak szokásos baszakodás részemről. Mindjárt bekapom a mikrofont, aztán jobb lesz. Ádámot meg megnyugtatjuk, hogy ne vegye ennyire komolyan most ezt a dolgot. Temper, Adam, temper. Amúgy... Nagyon nyugodt vagyok. Amúgy többségével egyetértek veled. Kezdjük egy kicsit ilyen keretbe rakni ezt a dolgot. Egy kis felvezetés még, nyilván volt egy nyereményjátékunk, hogy egy kicsit velünk maradjatok, és fenntartjuk az érdeklődést. 4 nyeremény cuccunk van, amit kisorsoltunk, meg is vannak a nevek már. Ugye függetlenül attól, hogy mi volt a mérkőzésnek a végeredménye, meg lehetett osztani egy képet a Total Damage oldaláról, hogy Floyd-dal vagy Conor-ral vattok, és a megosztók, tegelők között kisorsolunk 4 ajándékot. Mi ez a 4 ajándék, Ádám? Először is volt egy Monster MMA kesztyünk. Elnézést azoktól, hogy nem box kesztyűt sorsoltunk most, de a Monster az nekünk egy MMA kesztyűt ajánlott föl. Már meg innőre részrehajlás. Van egy boxingos TDMG pólónk, amire az van ráírva, hogy boxing. Ez egy Martial Arts Series-nek a tagja, ugye itt volt Kempo, Karate, MMA, Brazil Jiu-Jitsu póló, és most lett judós is, ugye itt a judó világbajnokság kapcsán, illetve egy boxing póló, van a Conor McGregoros The Notorious póló, amit elő lehetett rendelni, és nagyon sokan éltek is ezzel a lehetőséggel, ezt köszönjük szépen, és így reprezentálták az, hogy Conor fenek, meg azt, hogy itt van egy nem is olyan kicsi közösség, és aztán van ez az új könyv, ami most nem olyan régen jelent meg, illetve egészen pontosan tegnap talán? Vagy tegnap? Igen. Pénteken. Ez ugye Jack Slack által írt Notorious könyv, Conor McGregor élete és harcai. Jack Slackről azt érdemes tudni, hogy van a Fightland nevű nagyon hiteles bunyós oldal, nemzetközi oldal, ahova ő szokott különböző elemzéseket írni, gifekkel kiegészítve, alátámasztva mindenféle bunyó előtt. És megjegyzem, hogy neki volt szerintem a leginkább
átfogó, konstruktív és nagyon szakmailag megírt előzetes becslése, vagy előzetes leírás ezzel a mérkőzéssel kapcsolatban, tehát Slack bácsi egy kicsit érti a dolgát, csak ajánlani tudom mindenkinek. Nem, abszolút, tehát mi is, amikor legalábbis én mindig, amikor készülök a bizonyos UFC gálákra, akkor mindig el szoktam olvasni azt, hogy ő mit mond erről, mit lehet várni, mert én még nem nagyon hallottam olyat, aki szakmailag megkérdőjelezte volna Jack Slack-et. Én egy embert ismerek, de nem mondom el a nevét. Majd. Aki megkérdőjelezi? Ja? Jó. Megsúgom majd neked, de... Jó. De nyilván mindig vannak lehet nyerni. Igen, és azért érvek és ellenérvek. Így van, ez a négy ajándék. Mondjuk egy 4 óra 20 perc múlva kisorsoljuk. Pontosabban elmondjuk a neveket. Megéri velünk maradni, és ez nem csak aljas kis trükk, mert érdekes lesz még szerintem, amit tovább beszélgetünk. Mert lehetne még szerintem 1000 pro-kontra érvet, legalábbis különböző szemszögeket elmondani arról, hogy hogy is lehetett nézni, vagy hogy is lehetett értékelni ezt a hétvégi meccset. És a kommentek ezek nagyon jól tükrözik, amiket ti a Total Damage-en a Maymac mérkőzéssel kapcsolatban adtatok, vagy hagytatok. Egyben szerintem megegyezhetünk, legalábbis ez az én személyes érzésem, mint nagyon sok kommentben visszaláttam azt, hogy én, bazd meg, megnyugodtam, hogy vége van ennek az egésznek. Egyetértek, igen. Valami? Hát, nagyon sok volt nekünk is. Ez felér egyfajta, nem tudom, egy katarzis élménnyel, hogy vége van, és függetlenül attól, hogy mi volt az eredménye, csak ti is panaszkodtatok már kommentben, de lényegében a teljes küzdősportvilág történéseiben egy minimális szintre vette vissza magát. UFC egy hónapos szünetet hagyott a mérkőzés szervezése kapcsolatban, nyilván, hogy minden figyelem erre a mérkőzésre összpontosítson. Én nem tudom, hogy a Bellator bevállalta a hétvégére a gáláját, hogy milyen nézettségi adatokat hoztak, azért az... Merész. Az nagyon merész volt. Tehát nyilván elfáradt ebbe mindenki. Szerintem maga a sajtó is, maga a rajongó közösség, maga a szakma, de egyszerűen nem lehetett mással foglalkozni, és nem lehetett másra figyelni. És ezért félelmetes ennek az egésznek a ereje, hordaja, hogy nem lehetett megkerülni az egész világon ezt az eseményt. És ez a profizmusát mutatja ennek az egész hype-nak, média gépezetnek, ami is képes volt ezt elérni, és amiben tudatosan dolgozott mindenki, kezdve a két főszereplővel is. Az egy másik dolog, hogy lehetséges, hogy kicsit túl tolták ezt a dolgot, hamarabb kellett volna, vagy másképpen kellett volna időzíteni bizonyos dolgokat, mert volt egy olyan érzésem már egy héttel ezelőtt, hogy oké, itt van, várom, de igazából már a hírek felét, meg a videók felét nem nézem, mert tudom, mi lesz benne. Egyszerűen nem tudtak új tartalmat hozni. Fárasztó volt. És mint hogyha elfáradt volna benne talán ők is ebben a dologban. Hát biztos, meg hát gondolj bele, hogy mennyi dolognak kellett nekik is megfelelniük. Én egyébként attól is tartottam, hogy tehát az is csoda volt, hogy nem sérült meg egyik sem. Még akkor is, hogyha azért a ökölvívásban viszonylag ritkább olyan jellegű sérülés, mint amit MMA-ban megszokhattunk, meg azért ott is például ugye Pacquiao a Mayweather elleni meccsén sérülten állt ki, ebből most botrány is volt, aztán pont ma jött ki, hogy végül is nem fog, mert valaki beperelte azért, hogy ő ugye fogadott rá, és hogy akkor ő sérülten állt ki, és hogyha ezt tudták volna, mert nem titkolja el, akkor nem fogadnak rá, és akkor ebből botrány is volt, de aztán elmarasztalta ezt az egész sztorit a bíróság. De azért jóval kevesebb szeresnek ki már ilyen nagy nevek, főleg a mérkőzés közelettével, mint azért az MMA-ban, ahogy ezt megszoktuk. Szerintem azért a felkészülés kapcsán is, mert azért se grappling, se takedown, földharctól kezdve ezek az elemek nincsenek benne. És ennek is örültünk. Tehát én az utolsó napig kb. Nem hittem el, hogy itt még lehet valami gebasz, hogy ez az egész nem fog létrejönni, és hát tényleg az egész annyira szürreális volt, hogy ez megvalósul, de nem tudom. Tehát én beleestem abba a dologba, hogy én egyszerűen ezt egy ilyen óriás eseménynek fogtam fel, és azt mondtam, hogy tényleg. Tehát én azt nem értem egyébként a fanyalgók között, hogy annyi minden van, van lehetőség arra, hogy most két hét múlva nézzél egy Álvarez-Golovkin meccset,
most láthattál egy Cormier John Jones-t, akkor mi a bajod azzal, hogyha van egy ilyen spectacle, ugye, hogy a angolul mondják, és igazából magyar szó nincs. Mi a baj ezzel? Az, hogy mindenki erről beszél, ez elveszi tőled a lehetőséget, hogy megnézed? Mi a baj? Ez egyik része lehet ez. Én legalábbis nagyon sok embernél azt látom, hogyha úgy érzi, hogy nem szakavatott vagy, hogy az MMA maga még mindig egy kuriózumnak számít. Nem biztos, hogy ez a jó szó, csak ténylegesen nem populáris népsport még, és hogyha egy kicsit valaki ért hozzá, és beszél róla egy közösségben, akkor ő szakmailag kompetensnek tűnik, és mikor mindenki elkezd beszélni egy meccsről, és mindenkinek van véleménye, akár fasság, akár szakmailag még jó is, lehet, hogy úgy érzed magad ebben, idegenként érzed magad ebben a közegben, és sértve érzed magad, hogy egy mérkőzés képes elérni erre pontra. És ez a sértettség szó szerintem a másik szempontból is jó, főleg a szakmailag képben levő emberek számára, aki tudta, hogy ez egy cirkusz és egy hype, és a sportértéke nincs sehol ennek a dolognak, és sértve érezte magát, hogy mégis egy ekkora világeseményt lehet ebből kovácsolni. Szerintem valahol ez a két de tudod, mi pont a durva? Mesdjén van. És például ez is, ez Erzsei Zsolt is elmondta, hogy a legtöbben, és főleg az ökölvívók, vagy azok, akik boxrajongók, vagy boxolók, vagy az az oldal, hogy úgy mondjam, ő nekik leginkább Floyd Mayweatherre kellett haragudni ők, és Erdei Zsolt is azt mondta, hogy hogy tehette meg ezt ő, hogy bevállal egy ilyet csak a pénz miatt. És ugyanez, hogyha megnél, kinyitod a, nem tudom, mai nemzeti sportot, akkor abban is az van, hogy öcsi bácsi azt nyilatkozta, hogy nagyon-nagyon csalódott Floyd Mayweatherbe, leginkább a teljesítménye miatt, mert hát, hogy 10 évvel ezelőtt ez még egy sokkal pontosabb, élesebb gyerek volt, hát nyilván akkor 30 éves volt, de a másik meg, hogy ugye oda tette, hogy mi van, az ökölvívás elássa akkor, hogyha kikap, de én egyébként ezzel is vitatkoznék, és ott pont a stúdió előtte is Zsolta is ezt beszéltük, hogy figyelj, hogyha egy meccs tönkretelt egy egész sportágat, az baj. Én azt gondolom, hogy az baj. Ebben egyetértünk. És tudod, ez a meccs, ugye Oscar De La Hoya is teljesen ki van akadva attól, hogy most ez a meccs volt, és ugye ment itt a nagy fákihúzás Dana White-tal, meg nélküle. Lényegtelen, de a Golovkin Álvarez meccs sokkal, de sokkal nagyobb figyelmet fog kapni most pont emiatt, és azért, mert annak nagy a sportértéke, és mégis kedvet kaptak az emberek emiatt a meccs miatt, hogy megnézzék azt. Tehát igazából kurvára nem veszített vele semmit az ökölvívás, sőt, nyert, mert egyébként, ha megnézed, őnekik is abból a szempontból a jó a csillagok állása, hogy itt volt egy Joshua Klitschko meccs, amit 90 ezeren néztek a helyszínen, tehát az biztos, hogy az ökölvívást helyre lehet hozni, még akkor is, hogyha van egy csomó olyan probléma, amit ők sportágon belül tudnak nagyon nehezen megoldani. Ez így van. És az egyik pontja fontos, amit mondtál arra, hogy most a marketing részét vegyük külön, hogy hogy volt képes Floyd elvállalni ezt a meccset. A Floydnak a teljesítményére sokan, nagyon sokan írják, hogy ez a Floyd nem az a Floyd, akit megszokhattunk korábbról, és lehet erre mondani, hogy 40 éves Floyd, és nem olyan gyors már, nem olyan kifinomult a mozgása neki. Megkopott, jöttek az évek. Ez viszont, most visszatérnék, vagy visszakanyarodnék arra, amivel a beszélgetést kezdtem, hogy vegyük már egy kicsit ki ezt a meccset abból az eddig megszokott valóságból, amit láttunk MMA-val kapcsolatban Conorral, meg amit a ökölvívás teljesítmény nyújtott Floyd az előző meccsein. Ez egy teljesen más történet volt. Hogyha Floydnak most Canelo ellen kellett volna menni, vagy Triple G ellen, vagy Amir Khan ellen, kurvára másik Floyd Mayweather jött volna, teljesen más taktikával, teljesen más mozgással, teljesen más kombinációkkal, lábmozgással. Floyd Mayweather amatőr boxoló Conor McGregor ellen ment, aki kihozta a legjobbat abból, amit az ő tudása hozhatott erre a meccsre. És lehet abba gondolkodni, hogy ténylegesen tudatos volt Floyd részéről az első három menet, hogy engedte Conort, a taktika része volt, akár meg is beszélték, teljesen mindegy. De ezt nem szabad ebből a szempontból értékelni, hogy amit Floyd mutatott, az ténylegesen mennyire tükrözi Floydnak a tudását. Ezzel egyrésztről nagyon-nagyon egyetértek, mert nyilván teljesen más, hogy készül fel egy világszintű öklöző ellen, viszont a másrésztről meg a felelősség ott lett volna rajta,
hogy akár ez a... Tehát így nagyon nehéz, mert sem te, sem én nem tudjuk egyszerűen eldönteni, mert lehetünk naívak, meg lehetünk reálisak, meg akár nem lehet eldönteni azt, hogy ez most egy megbeszélt sztori volt, vagy sem. Mert ezt tényleg csak ők tudják. Nem mondja mindenki, hogy csak a showról szól, csak a pénzről, de az, én azt mondom, hogyha 10 menetet kibírt Conor McGregor reál, tehát úgy, hogy ez nem egy megbeszélt színház és történet volt, akkor az nagyon durva. Mert akkor Floyd Mayweathernek akármi történik, ebbe az első vagy a második menetbe ki kellett volna ütni ezt az embert. Vagy így, vagy úgy. Még akkor is, ha ő nem tud kiütni senkit. De akkor, ha, jó, ne üsse ki. De ugyanazt a teljesítményt kellett volna nyújtani, mint a 8-ba, a 9-be, amikor olyan szinten alázta már meg, hogy esélye nem volt az embernek. Tehát én erre gondolom, hogy ez volt az a felelősség, amit meg kellett volna mutatni, igenis, hogy én ennyivel jobb vagyok, és nem csak Canelo ellen kell megmutatni, mert ott muszáj, hanem itt is akkor meg kell mutatni, kivéve akkor, hogyha ez egy megbeszélt sztori volt. Ha megbeszélt sztori volt, akkor mindenki jól járt. És azért billenhet erre mérleg nyelve. Csúnya dolog ezt kimondani. Az első hárman menet, amit Floyd csinált, az a szinte nulla lábmozgás és teljes defenzív defenzió volt, tehát a védekezésre koncentrált, és igazából hatta kibontakozni Conort, akkor én egy kicsit megijedtem. Mert az egy dolog, hogy Conornak szerintem összeszedett mozgása volt. Tehát az, amit ki lehet hozni azzal a full contact szabályrendszer, amiben alapvetően ő mozog most már 10x éve. Tehát az a lábmunka, meg az a kombinációk, amiket ő próbált teljesen boxidegen mozgással hozni, de összeszedett mozgással, az szerintem szépen mutatott. De nagyon látszott, hogy a Conor akarna csak lábmunkával és csak fej- és törmozgással ezeket mindent. Amint Floyd. Bocsánat, Floyd, hogyha szerette volna a másik oldalon, ennek kiúszta volna a méregfogát. Lehet ténylegesen utólag azt mondani, hogy ez volt direkt a taktika, oké, három menet, négy menet tudja, hogy a MMA meccseknél ez a holdpont Conor száma, és onnan meg lehet indulni, viszont látványos volt a váltás azt követően, amit Floyd hozott. Figyelj, azért... Rezeg a légy, szerintem. Azért itt is, tehát ez is egy ugyanilyen vitapont, amivel lehet vitatkozni. Nézd meg, hogy Conor az MMA mérkőzésein mindig is nagyon nagy nyomást gyakorol az ellenfeleire, mindig szorítja be őket a ketrechez. Teljesen más fegyver arzenála. Teljesen más, ez igaz, viszont ettől függetlenül, ameddig még teli volt energiával és megvolt az erő, addig még folyamatosan jött előre, és akármely, tehát ezt vissza kellett volna nyomnia Floyd Mayweathernek, ami már az ő részéről is olyan energiákat kellett volna, már az elején is mozgósítson, amit még lehet, hogy nem akart bevállalni, mert őnek is bele kellett melegedni a meccsbe. Tehát ezért én nem azt mondom, hogy ő nem hagyta kibontakozni az elején Conor McGregort, de azt viszont mondom, hogy Conor viszont mindent megtett azért, hogy egy picit megnehezítse, és az összes kb. Az összes rakétáját már az első pillanattól beindította, mint ami várható is volt, mert ugye megpróbálta volna akár az első, második, harmadik menetben valahogy befejezni ezt a befejezhetetlen mérkőzést. Tehát szerintem a kettő összefügg, és én nem azt gondolom, hogy feltétlenül, és ezt a Zsolt is ezt mondta, aki ugyanúgy nézte a mérkőzést, hogy itt az elején pont azért, mert hogy teljesen unortodox mozgása van Floyd vagy Conornak, ezért nehéz az ilyennel, nehéz, ezt mi is tudjuk, mindenki tudja, aki sportol, hogy azzal, aki töri, úgy mondtuk, hogy aki töri a karatét, az lehet akármilyen kezdő vagy béna, de nagyon nehéz ellene egy az, hogy szép stílus megmutatni, és tényleg olyankor a legjobb döntés néha az, hogy védekezel, és például ugye talán az is volt itt Floydnak azon kívül a taktikája, hogy kifáraszt, hogy egy picit felméri azt, hogy ez az ütőerő, amiről eddig beszélt neki, ez tényleg valós, vagy pedig nyugodtan beengedheti, mert hát azért ő már látott egyet más, ugye Shane Mosley-tól, meg Maidanától, meg ezektől az arcoktól. Nem tudom. Ha jól számoltam, korán volt, hajnal volt, Conor részéről volt talán négy olyan ütés, ami ténylegesen kemény, szép találat volt. Abból a 111-ből, amit utána statisztikával dobáloztak, ugye nagy része fedezéken csattan, meg inkább erőtlen kis jabek voltak. 3-4 ütés volt, abból 3 talán az első 3-4 menetben, a 9-ben volt egy testütés, amire úgy láttam, hogy
Floyd egy kicsit, úgy igen. Egy kicsit, de azon kívül... Amire mondta, hogy tökös volt. Igen, igen. De a lassításban látszik, hogy az nem tökös volt. Följebb ment, mint nem, az nem mélyütés volt, igen. Én nem tudom, fejezd be a gondolatodat. Próbálom összerakni ezt az egészet. És nem akarom hosszúra húzni, véleményem szerint, és aki követi a Grand & Pound Show-t, az tudja, hogy én a reális oldalt képviseltem, és igazából Connor nekem, tisztelem Connort, véleményem szerint zseniális bunyós, pont az ő szlogenje alapján, tehát a időzítés, precizitás, gyorsaság, ezek az ő fegyvertényei, amit az MMA-ban tökéletesen tud alkalmazni, az ottani fegyvere a zene, tehát amilyen mozgási lehetőségei van, támadási lehetőségei, mind állva, mind földön. És zseniális volt, hogy ezt át tudta konvertálni erre a meccsre, a 25 évnyi hátrányát tekintetében Floyd ellen. Tehát az a, ahogy mondtam már, box idegen mozgás, és az a 3-4 találat, amit bevitt, amit szerintem Floydot is meglepte, az önmagában dicséretes. Aztán az, hogy ő elfáradt, szétesett, és ez lett az eredmény, ez borítékolott volt, ez az én véleményem, ezt nagyon sokan így látták a meccs elején. Én elismerem azt a 10 menetet, amit ő, ha nem volt bunda, szerintem nem volt bunda, tehát emberesen lehozta azt a 10 menetet, én ebből a szempontból tisztelem őt. Ez az én véleményem, és ténylegesen a világ kifordult volna a valós medréből, hogyha ez másképpen alakul. Egy gondolat még, bocsánat. És lehet, hogy itt most megharagudnak rám a Connor fanok. Ez amúgy igaz az MMA-ra is Connor tekintetében. Szerintem könnyű súlyban és pehely súlyban legalább 5-6 olyan bunyós van, aki sokkal, de sokkal képzettebb, összetettebb és jobb bunyós, mint Connor McGregor. Connornak jelenleg ez a előnye, a rendkívül intelligens hozzáállása a bunyóhoz, ahogy ő lát a meccs közben, ahogy ő ki tudja vitelezni a támadásait, a precizitásával, a gyorsaságával, ami jelenleg elég. Ami korábban elég volt Prince Nassim Habernek, meg Roy Jones Jr.-nak a boxringben. Amikor ez eltűnt, amikor ez a fókusz csökkent, és a fizikai adottságok eltűntek, akkor nagyon gyorsan visszasüllyedt a többi bunyós közé, akik akár nem is voltak olyan képzettek, mint ő. És legyen ez a részemről egy gondolat, ami nem fog tetszeni, az az, hogy Jose Aldo ellen ezek mellett a szerencse is vele volt, az én véleményem szerint. Tehát, hogyha nincs az a 13. másodpercben ez az ütés, akkor az a meccs szerintem teljesen másképpen alakult volna. Tudom, hogy nincs ha. Most viszont elérkeztünk arra a pontra, amikor ebből a világból kiszakítva Connornak nem volt elég ez a bázis, amire ő épít. Ez egy teljesen más történet. Figyelj, én azzal, és ezt is sokszor elmondtam már, hogy szerintem is vannak nála képzettebb harcosok, vagy bunyósok, mind a két súlycsoportban, a 145 fontban is, meg a 155 fontban is. Viszont van egy olyan mondás, hogy a versenyeket nem azok nyerik, akik a legjobbak, hanem akik a szabályokat a legjobban ismerik, meg az egyebeket. Tehát erről ezerszer beszéltünk. Bookinger Iván mondta azt, hogy egyszerűen mentálisan olyan szinten letaglózta őt Connor, amikor ők bunyóztak, hogy egyszerűen már nem számított se taktika, se technika. És az Aldo ellen itt dőlt el. Igen, de akkor meg tehát ez a fight game-be vagy businessben nem mondhatod azt, hogy nem. Jose Aldo jobb, amikor valaki őt agyban megveri és 13 másodperc után kiütni. Ezért nem értek egyet azzal, hogy ő a jelenleg, vagy az elmúlt idők által, amit mutatott, hogy nem számíthat az egyik legjobbnak. Leginkább azért, mert és ezzel mutatja mennyire, és ezért szeretjük mi is az MMA-t, mert sokan mondják, hogy primitív sportág, bunkó, blablabla. Bla, bla. Nem, hát pont ez mutatja meg, hogy mennyire számít az, hogy te az agyadat hogy használod. Hogy használod, és ez nem csak azt mutatja, hanem az intelligencia, mert erre gondoltam, igen, erre az egész dologra. Na, de így, tehát ezért kell egy picit komplexebben nézni, mert azt is láthatjuk, hogy Khabib Nurmagomedov például valószínűleg a testi és fizikális adottságai, a birkózó háttere, meg az egyebek,
torony magasan üti mondjuk Conor McGregorét esetleg. Nem. Vagy csak üti, szimplán. De látjuk azt, hogy egyébként pedig, ahogy az egészhez hozzááll az utóbbi időben, nagyon megnehezítette azt, hogy ő olyan pozícióba lehessen. És ez megint egy olyan dolog, hogy lehet megint köpködni rá, és lehet azt mondani, hogy én mennyire elfogult vagyok, de basszátok meg, én vagyok elfogult akkor, amikor ez az ember képes volt, és az ő stábja persze nem egyedül, Floyd Mayweatherrel, aki senkivel nem áll ki, egy ringbe kerülni. És erre is lehet azt mondani, hogy persze azért, meg kurva sok pénz van benne, de hát pont ez az, hogy sikerült azt elérni, hogy ebben nagyon sok pénz. És még egy valami. Floyd Mayweathernek az utolsó meccsét Berto ellen körülbelül 250 000 pay-per-view vásárlás volt. Előtte volt ugye a Pacquiao, ami brutál számokat hozott, de egyébként Floyd Mayweathernek teljesen nem mindegy az, hogy kivel ment a ringbe, és ahhoz, hogy a legeslegnagyobb pénz hozzá, ahhoz az kellett, hogy Conorral menjen. És nem csak a Conor, hanem az egész MMA társadalom, ami sokkal inkább mozdulásra képes jelenleg, mint a sokszor kiábrándult ökölvívó brigád. És szerintem ez is fájhatott nagyon azoknak, akik nagyon szeretik a profi boxot, hogy ez a hülye írgyerek és a Mayweather együtt képesek arra, amire már nagyon régóta nagyon sokan nem. És a Joshua Klitschko is valami hasonló lehetett szakmailag, de hát közel nem volt ahhoz a hype-hoz, amit ezek voltak képesek megcsinálni. Így van. És hogyha összehasonlítod azt, hogy megint egy kicsit úgy tekintsünk a Mayweather-McGregor meccsre, mint egy profi találkozik egy amatőrrel, viszont McGregor ebből a szempontból képes volt Floydot ökölvívásra vagy támadásra késztetni. Lehet ezzel magyarázni, hogy Floyd a harmadik, negyedik menet után látta, hogy ő neki itt könnyű dolga van, de akkor is ez a mérkőzés képe, amit hozott. Sokan mondják a szakértők, hogy fos meccs volt, igen, de a Pacquiao Mayweather az egy még fosabb dolog volt. Még hogyha ott tényleg két ökölvívó találkozott, és egy ökölvívó mérkőzés volt. Igen, igen. Bocsánat, tényleg ne feledd a szavadat, de amit a veszőparipám most az elmúlt egy napba, hogy azon köpköd az egész, nem tudom, profi box brigád, hogy ez az egész csak show, és hogy mekkora szar szakmailag. Hát bazd meg, most egy hónappal ezelőtt Manny Pacquiao-t megvert egy matek tanár 20 000 ember előtt, vagy 5 000 ember előtt, nem is tudom hányan voltak. Érted? Tehát arról beszélünk, hogy ez a sportág mekkora királyság, mit, hogy, és közben a második állócsillag, aki már ugye egyre megy, süllyed lefele, egy teljesen no-name, mert kb. Szerintem senki nem ismeri így a szűk szakmai brigádon kívül, nem is tudom a nevét, aki Manny Pacquiao ment, de biztos tudod, de hát mindenki ezen volt kiakadva, hogy ki ez az ember, matek tanár főállásba is mellette, és elverte Pacquiao-t, és persze ott is kétséges volt, de hát az egyik pontozónál így jött ki, a másiknál meg úgy jött ki, érted? Tehát először bele kell nézni abba, hogy a sportág hogyan áll, és miket művel, és utána lehet kritizálni mondjuk egy ilyen sztori. Egyetértek. Bocsánat, hogy megakasztottalak, ne arra úgy, csak annyira bennem volt. Nem is tudom, mit akartam mondani. Az a durva, amit mondtál, és amit igazából nehéz felfogni, az a Conornak az a nagyon gyors útja ehhez a pontig, hogy igen, egyáltalán válaszol a többségének a Twitter posztjára, nem méltatja Floyd magát, hogy egyáltalán válaszoljon rá. Itt pedig egy mérkőzést lehoztak. Az én kérdésem, vagy igazából azon gondolkodom most, hogy ezután mennyit ér Conor McGregor? Tehát hova az ut az a magasság, amikor az emberek, vagy egész Írország, meg félvilág elhitte azt, hogy megverheti Floyd Mayweathert, ez nem sikerült. Mondhatjuk azt, hogy helytált 10 menetet boxolt amatőrként. Lehet így már szépíteni ezt a dolgot, 0-1-es a profi box rekordja most. De hol van most Conor McGregor, mert Floyd Mayweather akármennyire is fos meccseket hozott elmúlt pár évben, a visszavonulás előtt főleg, az Ortiz elleni véleményes, kiütéses győzelem, Berto ellen ez most tényleg szar volt, Pacquiao meccs, ne is beszéljünk, de ő annyira stabil bázist épített fel, olyan erős volt a brandje, ami tényleges szakmai háttér volt mögötte, mert azért korszakos zseniről van szó. Lehet azt mondani, hogy voltak hurka ellenfelek, de mégis az 50-0 azért az 50-0. Képes-e McGregor ezt megtartani? Egy Diaz elleni vereség, amit oké, megbosszult, képes volt most ide Floydhoz jönni, de most visszakerült a realitásba.
Tehát nem tudta Mystic meghozni azt, ami igazán az értéke volt, hogy elhitték neki az emberek, hogy képes egy ilyen csodát hozni. Én erre vagyok most kíváncsi, hogy ez a média csomag, annak az értéke, ami neki van, az most hol landol? Én nem tudom, ez nagyon jó kérdés, mert és ugye sokat lehetett erről olvasni, hogy mi lesz ezután, tehát most kivel, most Khabibbal fog bunyózni, Kevin Lee-vel, vagy Tony Fergusonnal 3 millióért, amikor most 100 milliót. Ő ugye azt mondta, ő is ezt állította Dana White is, hogy még idén is bunyózni fog. Mindig, amikor még meccs előtt vagy, ezt a saját pályafutásomban is tudom, meccs előtt teljesen más gondolataid vannak, mint meccs után. Teljesen átértékez dolgokat. Itt is az van, hogy kérdés, hogy most hát majd fölveszi a 100 milliós csekket, ami majd ugye garantált 30 millió, meg az összes többi, amit azt mondanak, hogy legalább 100 lesz. Yeah. És ugye egy picit mennyire kényelmesedik el. Vagy tényleg igaz-e az, amit ők mondanak, hogy őben annyira olyan szintű a versenyszellem, hogy ő csak azért is menni, és újabb rekordokat akar. Én ezt talán a mérkőzés alatt is mondtam, hogy kikapott Floydtól 10 menet alatt, most mondhatja azt, hogy jó van gyerekek, akkor megyek most Malinázsival. Mert ugye már ezt is annyira elő van készítve, hogy szinte tálcán kínálja magát a lehetőség. Némi tudatosságot vélek felfedezni. Simán lehet, de akkor is, ha így van, nagyon ügyes, ha nem így van, akkor viszont tényleg tálcán a lehetőség. De itt van tényleg, ami jó, hogy vannak opciói. Ami szintén jó, hogy kikapott már négyszer. Volt már ilyen helyzetben, tehát őt nem gondolom, hogy ez a része érdekli. Ő már inkább tényleg menni akar tovább, és olyan dolgokat létrehozni, amit még soha másnak nem sikerült, ami őt érdekli és izgatottan tartja. Szerintem én az a baj, hogy ilyen burokban élünk, te is, én is, tehát akikkel beszélünk, mindenki azt mondja, hogy ez csak jót tett neki, abból a szempontból, hogy látszott, hogy milyen fasz a gyerek, bement, bevállalta, nem ilyet meg, 10 meneten keresztül bírta, és jegyezzünk meg valamit, hogy én azt mondom, hogy Floyd Mayweatherrel egy napon, meg lapon, meg semmin nem lehet őt emlegetni, de leginkább ezen a mérkőzésen az verte meg, hogy nem volt kondia, mert ameddig volt kondia, addig ő tudott menni előre, onnantól kezdve már a harmadik, negyedikbe elfáradt, már látszott, hogy a levegőt másképp veszi, a színe megváltozott, az egész beesett már jobban a szeme, meg sorolhatnám ezeket a dolgokat. A mozgása mindenen látszott. A mozgása teljesen megváltozott. Én nem hiszem, hogy ténylegesen fizikálisan fogyott el a kondia. A kettő egybe, figyelj. Ha valamilyen biztosak lehettek, az nem hülyék, tudják, hogy a Diaz meccsen ez kétszer kijött. Tehát amikor ténylegesen nyomás van ebben a helyben. Én nem hiszem el, hogy november óta... Egy barátommal azt beszéltük, hogy tehát én nem gondolom, hogy cuccozik, és cucc nélkül ennyit bír az ő szervezete. Főleg ebbe az iramba. Tehát ez az iram, hogy az első folyamatosan megy előre, és rá is volt kényszerítve, és attól még jobban fáradt el, ugye, hogy Floyd úgy döntött, hogy na most akkor elindul, és ő megpróbálta ezt visszatartani, és az meg még többet vesz ki, mert onnantól már a ritmus se te diktálod, hanem ott már csak reagálsz a dolgok. Én értem, viszont akkorra fáradt el, amikor elvileg ő irányított 3-4 menetben, tehát még stressz alatt sem kellett nagyon lennie. Nem volt. Hogy? Tehát ilyen stressz alatt, hát egy milliárd ember nézte. Nem abból a szempontból mondom, tehát azt hittem stressz alatt, ami a negyedik, ötödik menettől jött, a pontosan amit mondasz, hogy ténylegesen elkezdett agresszor lenni Floyd, át tudta ütni a fedezékét, vele küldni kezdetet, át kellett gondolni, váltani kellett volna a meccsen, amit mondjuk Floyd háromszor tudott ezen a mérkőzésen, Conor egyszer sem. Tehát azt hittem én stressz alatt, az első három menetben ilyen szempontú nyomás nem volt rajta. És én ezt mai napig így látom, a Diaz meccseken is, amikor egy kicsit tudott feljebb jönni az ellenfél a mérkőzésnek egy bizonyos szakaszában, amikor már igen, fizikailag is az állóképesség csökken nála, ez a pszichés dolog, ez nála többszörözi, tehát multiplikálja ezt a fizikai állóképességet. Tehát szerintem pszichés vonalon is gondok vannak ebből a szempontból Conorra, bármennyire hülyén is hangzik.
képes elveszteni a kondinának egy jelentős részét egy ilyen stressz helyzet közepette. És ez én is így látom, de ez azért van, mert annyira szeretne nyerni. Tehát amikor te is most már ugye egy ideje beleszagoltál a jitsuba, korábban is sportoltál, amikor edzésen elkezdesz, mondjuk van egy 3 perces menet, és már az elsőben meg akarod nyerni, akkor a másodikra már a seggeden veszed a levegőt. És szerintem egyébként ez az, ami képtelenség volt egy év alatt begyakorolni, az MMA felkészüléshez képest ez teljesen más. Az a figyelj, gondolj bele, itt beszélgettünk erről is ma. Mész 3 menetet úgy, hogy folyamatosan te vagy az agresszor. Szinte nyerésben vagy, azt is lehet mondani, hogy vagy egál volt, vagy Conor hozta azt az első 3 menetet. És bazd meg, van még hátra 9x3 perc. Érted? Tehát ez pszichológiailag ez egy annyira fárasztó. Pont azt a példát hoztuk, mi 6x1000 sprinteket, vagy ilyen submax futásokat csináltunk régen, és a második körnél már belegondoltunk, hogy úristen, van még hátra 4. Ez a pszichológiailag egy olyan teher, amit nagyon nehéz ezen átlendülni. És ő is utána talán erről beszélt is, hogy még az edzéseken is már a 6.-7. menetben nagyon-nagyon elfáradt, erre nem lehet egy év alatt felkészülni, de még tehát ez az, ami egy olyan szintű előny volt Floyd Mayweathernél, amit ő is tudott pontosan, hogy ő játszhat is. Hogyha őt véletlen nem kapja el és nem üti ki, akkor azt csinál az 5.-től vagy a 6.-től vele, amit csak akar, mert egyszerűen képtelenség. Átlag ember nem tud 12x3 percet aktívan ütésekkel, védekezésekkel, összefogásokkal végigvinni. Egyszerűen lehetetlen. És nem egy Mighty Mouse Conor McGregor, akinek adjál 5x5 percet, és az 5.-be pontosan ugyanolyan fit, mint az elsőbe. Nem ilyen. Ez a különbség. És ez, ha megnézed egyébként, tehát abból is ki lehet indulni. Vannak olyan test összetételű, vagy olyan izomzat, amelyik nagyon gyors, nagyon pontos, mint például Conoré, viszont nagyon hamar fárad. Tehát ezt én ebben nem vagyok annyira jártas, hogy ezt most úgy, hogy aztán valamelyik kedves kommentelő elnekezi azt mondani, hogy szakmailag lófasz vagyok, és hogy mit jövök én ahhoz, hogy ezekről beszéljek, de vannak azok, akik gyorsak, és vannak a maratoni futók, meg vannak a sprinterek. Egy sprinter az életben nem fog lefutni olyan idővel maratoni távot, mint az, aki nem véletlen az, hogy azok mondjuk vékonyak, és szinte nincs rajtuk olyan jellegű izom, mint mondjuk a 100 méteres sprinteren, és ugyanez van itt is sokszor, mert nézd meg, ha megnézed Nate Diaz, az is az élete végéig bírja a meneteket. És a másik az efficiency, az, hogy úgy osztják be az energiájukat, és egyébként Nate Diaznál is megnézed, meg a Diaz testvéreknél, ő nekik nagyon komoly ökölvívó hátterük, meg ökölvívó edzésük van, meg edzőjük, ők nagyon jól beosztják. Nick Diaz, amikor bunyózik, szinte semmi energiát nem visz bele. Conor McGregor minden ütésében megpróbálja kiütni az ellenfelé. Különböző attitűd. Így van. Ha valamit, ezt talán pár adás ezelőtt mondtam, hogy csak erre kellett volna készülni az elmúlt fél évben, mert nyilván boxolni nem fog tudni megtanulni. Megváltoztatni meg nem lehet ezt a dolgot. Nyilván nem véletlenül mondták azt, hogy 4 menet Conornak. És ez nem jött be. Nem jött ki. Na mindegy, még valami akkor, hogyha már itt... Én nem értek egyet azokkal az összehasonlításokkal, hogy Floyd Mayweathernek semmi esélye nem lenne MMA-ba. Ez teljesen így van, de az életben nem akart bemenni a ketrezbe, hogy bizonygassa, hogy ő neki mekkora fasza van. Tehát igazából ez a kérdéskör, ez teljesen egyértelmű, hogy nem lenne esélye, de őt ez nem is érdekli. Tehát innentől kezdve nem kell azt mondani, hogy bezzek, hogyha bemenne, mert ez teljesen evidens. Viszont azt láthattuk, hogy Conor McGregor bement a ringbe, és mondhatjuk, hogy hagyta magát, Floyd Mayweather, de akkor is a statisztikák, hanem a számok azt mutatják, hogy 10 menetet kibírt, és ebből a szempontból ezt, és szerintem ez elfogultság nélkül, és ezt az Erdei Zsolt is mondta, aki pedig fikázta a meccset, hogy ez egy nagyon nagy teljesítmény, és főleg úgy, hogyha belegondolsz, hogy vajon Floyd mennyit bírt volna. Mindegy, hogy akar vagy nem akar, mennyit bírt volna, vagy akármelyik profi ökölvívó mennyit bírna egy ketrecben, úgy, hogy lehet rugni, dobni, és földharcolni. Így van. Az egy teljesen más képet mutatna. És ezért nyert ezzel egy kicsit az MMA, és ezért nyert ezzel egy picit Conor. Igen. Mert ő 10 meneten keresztül képes volt, amit akárhogy számoljuk, majdnem 30 perc, míg
egy ökölvívónak, egy profinak, még a leg, a krémből is nem kellene mondjuk 2-3 percet, de lehet, hogy egy se, hogy MMA-ba vége legyen. És így egy picit azért, hogy a küzdősportok közül melyik a király, vagy melyik nem, azért ez lehet egy másik debate. Ha valamiért, akkor ezért lehet Conort hülyén hozik győztesként tekinteni, és ez most nem szopkodás. Ezért mondom, hogy minden helyére került, mert a realitás győzött. Győzött az ökölvívő az MMA-s ellen. Az MMA-s helytált, ez emeli Conornak az értékét ebből a szempontból. És valamilyen szinten a UFC is nyert, mert most képzeld el, hogyha Conor nyert volna Floyd ellen, ha teljesült volna az első menetes kiütés, vagy mondjuk a negyedik menetben, ahogy még előzetesen mondta, akkor most a UFC valószínűleg elveszítette volna Conort. És lehet azért, mert jött volna egy visszavágó, vagy egy másik boxmérkőzés, vagy egyszerűen nem tudta volna azt az értéket megfizetni, vagy legalábbis nem tudta volna a csecsén ezt követően Conort a UFC úgy megtartani, ahogy egy ilyen meccs után lehetne. Így is nehéz lesz, de szerintem mondjuk az se véletlen, hogy Dana White azt nyilatkozta, hogy most már akár hajlandóak neki részesedést is adni, mert az lehet az összeg, amiért azt mondod, hogy hát a saját cégemet én is szívesen építem, még hogyha nem is kapok minden meccsre 100 millió dollárt, de ez mondjuk megérheti, ez mondjuk ebből a szempontból egy okos húzás lenne, de még egy ugye visszatekintve, hogy MMA versus boxing, hogy ha megnézed azt, hogy tényleg az MMA-sok, akik egyébként nagyon sokan közülük itt Tony Ferguson-tól kezdve Eddie Alvarezig, vannak sokan, akik fikázták Conort végig, de mindenki azt mondta, hogy úgy reprezentálta és úgy képviselte az MMA-t ott, és ezt az egész társadalmat, ami egyébként nagyon-nagyon összefogott szerintem azért, hogy akkor is Conor mögé járjon, hogyha nem igazán kedveli, hogy méltóan képviselte, és ezzel nyerünk mi szerintem nagyon sokat, és ez a másik probléma, hogy mi nem nézzük le, én nem nézem le az ökölvívást, hogy jönnék oda, de nagyon sokszor azt érzem, hogy az MMA-t azért, mert ez csak 20 éve vagy 30 éve megy, mondjuk egy ökölvívó társadalom sokszor lenéz. Nem mindenki, de vannak ilyenek, és itt is azt éreztem, hogy most mi vagyunk itt a izék, hát a királyok, most mit akar itt ez a írgyerek. Tehát ezért, tehát tényleg te is, ugye kiraktuk ezeket a twitteket, ki mit nyilatkozott utána, és azért mindenki nagyon idő, és hálás volt, hogy köszönjük szépen, hogy oda mentél, aztán volt heréd. Szerintem a intelligens MMA közösségnek, vagy a intelligens MMA közösség felismerti ezt a dolgot, ennek a jelentőségét, hogy őket most képviseli Conor, amit mondasz. És ennek megfelelően kezelték, mert Conornak a sikere vagy sikertelensége valamilyen szinten őket is reprezentálta ezen a meccsen. Hiába kérték, vagy nem kérték ezt a dolgot, egyszerűen így hozta az elmúlt fél év. És innentől kezdve szerették, vagy nem szeretik Conort, Eddie Alvarez, aki kikapott tőle, aztán elég sokat ekészték még egymás korábban. Twitteren nyíltan támogatta és brónak hívta Conort. És ez nem becsicskulás volt, hanem megértette Alvarez, hogy ez most az a történet, amikor az MMA közösség támogatása kell Conornak ezen a meccsen, függetlenül attól, hogy róla mit gondolnak, mert őket képviseli. És ez szerintem nagyon fontos dolog volt, és áldó mutatta most igazából megint magát, és tovább rombolja az ő korábbi megítélését, hogy reagált Conornak a vereségére. Nem tudom, láttátok ezt a Twitter bejegyzést, csak harsány haótázás volt, tehát kár öröm volt a vége ennek az egész dolognak. Ez nagyon csíp. Nagyon, nagyon, nagyon gány. Ők ketten voltak, vagy ami úgy átjött, ugye José Aldo meg Rafael dos Anjos, akik ők ketten szépen belerúgtak, mert azt gondolták, hogy ettől ők majd vagy újra meccset kapnak vele, és akkor lehet egy jó payday, zsíros payday, vagy nem tudom, de ez annyira, tehát ilyen, hagyjad már, ott volt a lehetőséged, még lehetne is, de most nem kellemetlen az egész? Én érzem rosszul magam azért, mert... Igen, az gáz volt. Ami szerintem így az ökölvívásra visszatérve, box és ökölvívás, Floyd művész ennek a sportágnak, vagy szabályrendszernek, mindegy, hogy nevezzük, minden csinyább bínyát, rafkóságát, szépségét és súnyaságát tudja alkalmazni.
És az MMA közösségben, vagy MMA szabályrendszerben nincs szerintem olyan, vagy nagyon kevés olyan sportoló van, mivel több küzdősportról van szó, hogy egyszerre alkalmazni, ezért van nehéz helyzetben az MMA, és ezért tűnik túl nyersnek az ökölvívás mellett, mert nem lehet egyszerűen mesteri szinten minden ágát. Mighty Mouse. Akár. Én azt mondom, például, tehát ő azt mondom, hogy ő lehetne, de tényleg de nincs, teljesen de nincs, igazad de van. Nincs sok, tehát nem olyan szerteágazó súlycsoportonként, karakterenként, aki ezt tudná bemutatni, és valószínűleg a fiatalsága miatt, vagyis hát nyilván a fiatalsága miatt, és éppen ezért sajnos megrekedett egy bizonyos szinte, Magyarországon még ketrecharcról, meg véres ketrec, igen, kopaszokkal kötik össze ezt a dolgot, kint ez szerintem sokkal jobb, meg sokkal pozitívabb dolog, itt már a szakmaisága a mérce. Ebből a szerintem itt ebből a szempontból nem is szabad összehasonlítani. Figyelj, Floyd egy eleve egy ilyen családba született. Hát az viszont durva, igen. Az egész családja elcsinálta, szerintem a nulla éves korától kezdve, ahogy megszületett, már boxkesztyű volt rajta. Az ökölvívásnak egy olyan kultúrája, múltja van, ami, tehát ebből a szempontból nem lehet összehasonlítani, ez egyik. A másik, ami miatt nem lesz, amit mondasz, hogy amikor neked egy héten be kell süllyesztened az ökölvívást, a kickboxot, a grapplinget, a birkózást, a földharcot, akkor egyszerűen nem tudsz ilyen szintű művésszé válni. Ezért vagy te egy martial artist igazából, egy harcművész, aki nem csak egy valamelyiket tudja, mert nézd meg, a tékvándosok úgy rúgnak, mint egyébként senki más. Így van. Érted? A judósok, hát most láthatjuk, itt van a világbajnokság, úgy dobnak, olyan kifinomult, olyan művészei annak a harcművészetnek, mint senki más. És ez az MMA-ban, viszont az MMA ezért is jó, ott a sikerességre mennek, ott arra mennek, hogy ki az, aki akárhogy, de ki tudja a másikat ütni. És ezért van sokszor, én nekem, amikor elkezdtem MMA-t követni és szeretni, illetve nem, még akkor nem szerettem, hanem csak követtem és figyeltem, az egyik legnagyobb bajom az volt, és ezt még most is állítom, hogy a 80%-a a bunyósoknak, ahogy rugnak, ütnek, az nem szép. Csak iszonyú. Én egy olyan sportágból jövök, ahol tényleg 1000-szer kell, vagy 2000-szer kell ugyanazt a technikát ahhoz gyakorolni, hogy egy bíró megadjon egy pontot. Ja. Mert ott az a precizitás kell. Itt ez kurva mindegy, mert hogyha te így ebbe az ívbe, vagy abba az ívbe, vagy a harmadikba ütöd, de kiütöd a másikat, akkor te vagy a bajnok, és te vagy az, aki sikeres vagy ebben a sportágban. Tehát most Holly Holmot láttam test közelből rugni, hát komolyan mondom, nálunk egy zöldöves karatés lány sokkal szebben és jobban rúg, viszont nem annyira effektív. Tehát nem fog lerúgni senkit, és onnantól kezdve, hogy te neked erőt is bele kell vinni, már elveszik az a szépsége, ami van. Pont ez a lényeg, igen, amire gondoltam, hogy ha egy ökölvívó szurkoló csapatot leültetné megnézni Rollinsonnak a meccseit a UFC-ben, látnak egy pocakos kamionsofőt, akire először kiröhögik. Parasztlengőkkel, bazd meg, amivel kinyírta a ellenfelének a 60-65%-át, ami elég volt neki ahhoz, hogy tényleg top, talán még top 5 nehéz súlya is volt. Most nem akarok hülyeséget mondani, de ott volt elő. Képes volt Mirko Krokopot is kicsapni, lehetne sorolni, még tudjátok, hogy kiket intézett el. Igen, és pont ez a lényeg, egy hardcore ökölvívó számára egy nehéz súlyú ökölvívó bajnok vagy KO művész a meccsein távolról se közelről sem mutat olyan képet, mint Roy Nelson. Mind fizikumában, mind pedig abban a ilyen technikai azonában, amit felvonultat is. Ezért szerintem nem is érdemes összehasonlítani ezt a két dolgot. Annyi a különbség, hogy hétvégén találkozott ez a két univerzum, és ebből tényleg nem vagyok Conor fan, és nem is szopkodom. Conor kihozta a maximumot, amit ő tudott ebből a történetből. És egyébként az is megmutatja, hogy itt ebből a szempontból ugye nagyon sokat számít szerintem. Ezt is beszéltük ma, hogy láttam egy-két fotót, ami a gáláról készült, és például sokszor az ő kézpozíciója nincs a helyén. Amit azt éreztem, hogy ő neki nincsen meg az az boxkesztyű tudatossága, mint amit mondjuk egy MMA kesztyű lehetőségként ad. Mert látszott az, hogy néha így van a csuklója, vagy úgy van, vagy a felütésnél is, csak tehát nincs meg az a pontossága, ami egy embernek megvan akkor, hogyha egy 4 unciás kesztyű van rajta. Ez az egyik. A másik. Látunk olyan képeket, meg volt is ugye viccelődés erről, hogy Conor üt egy jabet, és épp hogy eléri Mayweathernek az orrát.
Tehát egyszerűen ugye az a küzdő stílus, ami Conornak van és nagyon sok MMA-snak, ez a kívülről beugrás, ami működött is egy ideig, nem véletlen az, hogy a ringben több száz év alatt kiderült az, hogy melyik az a pozíció, ahonnan kibaszott nagyot lehet ütni. És nem, nem ez, nem ez, nem ez a karatés mozgás, nem ez a távoli beugrok és pontot szerzek, és akkor utána közel mehetek, leviszem a földre, vagy kivégzem, mint mondjuk Eddie Alvarezt, aki jön befelé. Hanem sőt, más az alapállása is az ellenfélnek, mert fél a földre viteltetés. Nem véletlen az, hogy közel vannak egymáshoz, a csípő, ahogy mozog, ahogy lendületet vesznek, és ezért volt az, hogy onnantól kezdve, hogy Floyd Mayweather közel tudott kerülni McGregorhoz, ő pedig nem tudta már magától távol tartani, akkor jöttek azok a horgok, azok a felütések, azok a csapottak, amiben erő is van, és ezt nem lehet megtanulni egy év alatt, még akkor se, hogyha te annó 10 éves korodban elkezdtél boxolni, meg akkor se, hogyha te az MMA edzéseidbe beleilleszted az ökölvívást. És ezért nehéz ringbe ezek mellett, a szabályok mellett egy ökölvívót nem tudsz legyőzni, és illetve lehet, hogy le tudsz győzni, de nem Floyd Mayweather-t, aki a világ legjobbja. És itt a kérdés, hogy mire ment volna Conor mások ellen? Mondjuk Pauli ellen, Manizsani ellen. Mert most mi lesz Conor következő lépése? Ökölvívás vagy MMA? Ugyanúgy. Ez az egyik. Kondi biztos, hogy elfogyott volna. Lehet, hogy leütötte ott azon a mérkőzésen, de nem úgy ütötte le, hogy az már nem tudott fölállni. Igen. És akkor ugyanúgy elfogyott volna, mert kiüti magát. Ami érdekesség, Floydot nyilván nem fogja tudni behozni egy visszavágó MMA-ba, ez tény. Sőt, boxmeccsre sem lehet számítani. Pauli ellen akár lehet egy money fight, megint felszokva. Lehet arra hivatkozni, hogy őt edzésen sikerült legyőzni és meccsen is legyőzni, mert nem Floyd kaliber. Kedves nejem azt mondja, hogy Phelps ellen úszás. Phelps ellen úszás, előbb kaptam én is üzenetben ezt a mémet, köszönöm szépen Edith. Van még egy ember, akit rebesgesznek, az Amir Khan, aki már jóval a Floyd meccs előtt kihívta Conort, és azt mondta, hogy ő abszolút benne lenne abban, hogy egy boxmérkőzés és egy MMA mérkőzés. Ő elvileg MMA-zik, de ugyanez a elvileg MMA-zik, mint amennyire Conor most készült erre a boxmeccsre. Ő azt mondja magáról, hogy megvan a töke is ahhoz, hogy UFC-ben, oktagonban legyen egy visszavágó. Ez teljesen most egy valóságtól. Keresi magát ő is. Keresi magát, főleg, hogy Canelo egy picikét elszakította őt. Elkendik már neki a száját páran. Plusz a Pacquiao elleni meccs is most egy kicsit eltávolodott, főleg úgy, hogy Pacquiao, amit mondtál, eléggé fos volt az előző meccs, és most Amir keresi magát. És most így a Szigetország, Írországban ez között, ugye Kant egykor Nagy-Británia egyik üdvöskéjének tekintették, aki amúgy nem, még a mai napig benne van, még csak 30 éves, hogyha jól tudom. Nem öregebb szerintem. Szerintem csak 30 körül van. Hiába úgy érzik, hogy itt van idők óta, de... Nézem, erre kíváncsi vagyok, mert ez már olyan 86-os, igazad van, 31, ez komoly. Tehát, hogyha sokan kérdeztetek, mi lehet a következő lépés, hogyha boxot nézzük Conor számára. What's next? Nagyon reméljük, hogy Conor nem fog, én nagyon remélem, hogy Conor többet nem fog boxolni. De mindenki rajta, saját magán kívül. Ha még egyszer el tudják, vagy fel tudják építeni ezt az őrületet, és lesz, meg tudják győzni a közönséget, hogy érdemes megnézni még egyszer Conor boxmeccsen, az valószínűleg vagy Pauli ellen lesz, vagy esetlegesen egy Amir Khan elleni meccs. Ne legyen. És hogyha ne legyen, akkor vissza MMA. És nyilván UFC. És most ő elvileg még mindig a könnyű súlyú cím birtokosa, amire mondjuk most írták ki az interim címmeccset. Tony Ferguson és Kevin Lee között érkezik most majd össze. Elvileg, akik ott nyer. Bár mondjuk Dana azt mondta, hogy nem kapnak elvileg automatikusan lehetőséget Conor ellen, ott még szerintem azzal számolt, hogy Floyd ellen, hogyha becsusszam most ez a győzelem, akkor még ki tudja, hogy még következik. Nagyon, nagyon izmos lett ez a könnyű és új Conor mögött most. Én nekem az a kérdésem, és a meglátásom, hogy gondolj bele abba, hogy volt itt egy Conor McGregor, aki nagyon jó ütőnek számított az MMA-ba. Egy évet most azzal töltött el, hogy ezt az ütőtechnikáját, még akkor is, hogyha nem ökölvívó szintű tudásra formája, de rengeteget tudott azon dolgozni.
ezt hogy tudja átvinni újra úgy, mert gondolj bele, hogy ezzel, ami neki volt, azért Nate Diaz meccs így úgy, azért ott hányszor leütötte Álvarezt, hogy ütötte meg? Tehát az a pontos kéz, ami neki volt. Most leveszi. Ez olyan, mint amikor annó mi súlyzóval edzettünk, a lábunkon, a kezünkön súlyzó volt, és azt levették róla, utána sokkal gyorsabbak, és sokkal pontosabbak lettünk. Ő át tudja ezt vinni, és biztos, hogy át tudja, mert nem felejti el ezt az egy évet. De viszont a másik kérdés a másik oldalról, hogy amíg a többiek ugyanúgy edzették az MMA-t, és abba lettek még élesebbek, ő neki nincsen valami lemaradása, mondjuk egy Kevin Lee mellett, meg ezek ellen, a gyerekek ellen, akik meg ugyanúgy koncentráltak csak a saját dolgaikra. Mit gondolsz? Szerintem nem tudott lényeg érdemme profitálni a Conor ebből a novemberi óta tartó időszakból azt, amit így át tudna hozni az MMA-ba. Ami látványosan az ő javára billentene bármit is. Pontosan amiatt, amit mondtál, hogy vagy amiről korábban beszéltünk, hogy teljesen más dimenziók jönnek be MMA szabályrendszerben. Tehát amit ő itt hozott Floyd ellen a ringben, az teljesen más lámpa megvilágítás az MMA ketrecen belül. Ha már erről beszélünk, nagyon durván a bal oldalról jön a fény a fejedre. A mokkát szeretném csak kitakarni, amit sikerült eddig. Nem látszik annyira, nem látszik, de így viszont kb. Én legalábbis így a fél fejedet nem látom. Ez... Szerintem olyan, ez szerencsés dolog. Olyan szép a másik fele is, hogy... Szerencsés dolog ez, hogy nem lehet. Szóval szerintem annyit Conor ebből nem profitál. Még a többiek sem tudták kell hagyni. Meg annyit nem profitál, de szerintem számít. Szerintem számít. Ha, akkor így mondjuk ki ellen? Ki ellen fog menni? Ha mondjuk Khabib ellen megy, például Oroszországban, igen. Szerintem ott ez annyit nem számít. Mert ott aztán kurvára azt kell figyelni, hogy Khabib ne vigye őt le földre. És ez annyira nem segít abban, hogy kamatoztassa ezeket a szép kis technikákat. Viszont, hogyha a Diaz elleni trilógia jönne... Mondod ezt úgy, hogy Michael Johnson nem egyszer elkapta pontosan kézzel Khabibot. Mondod ezt úgy, tehát, hogy... Igen. Akkor se számít, hogy ha lesz itt valaki, aki mondjuk sokkal jobb kézzel esetleg. Tehát ha valahogy elkapja, mert nyilván földön nem lehet Khabibot elkapni egy Conornak. Kb. 100-ból 100-szor sem. Tehát az egyetlen lehetőség az arra van, hogy a fejébe belemászik egyszer, a másik, hogy állva megveri. Az első nem fog sikerülni. A fej? A fej szerintem Khabibnál nem fog sikerülni. A másik az, hogy kb. 30 fokos rogyasztásba kell neki végig lenni azon, hogy takedownnak ellen védekezzem Khabib ellen. Megjegyzem, hogy szerintem ez a meccs sose fog létrejönni, mert Khabib az elő fog meghalni, mint az, hogy ezek találkozzanak. Hát legfeljebb, hogyha 155 fontban megy, mert azért ott az nagyon durva, ami Khabib májával történik, meg úgy általában. És igazat kell adnom, megint szopkodjuk, Conor, igazat kell adnom valakinek, aki üzleti szempontból is nézi azt, hogy kivel áll össze, még akkor is, ha nagy pénz lenne, de mondjuk egy edzőtábort úgy felépíteni, hogy egy ember, aki gyakorlatilag szinte sose látunk, mert vagy sérült, vagy pedig majdnem meghal, azért ez egy nagyon nagy rizikós faktor, amit nem biztos, hogy be kell vállalni, és ellenben olyanokkal, mint ott van Kevin Lee vagy Tony Ferguson, akik meg azért szinte mindig rendelkezésre állnak. Így van. És amit ma is kiraktam az oldalamra, ez a Diaz elleni trilógia, amit nem véletlenül mondott szerintem Conor most sajtótájékoztató, meg nem véletlenül volt ott Nate Diaz sem. Nagyon sokszor bevágták őt, sőt, hogy ott a Mayweathernek volt bent a melegítő szobájában. Mondjuk ez elég érdekes volt. Nate ellen az hasznos lehet, amit mondasz. Tehát ellene ez a box rész az hasznos lehet, főleg úgy, hogy Nate annyira nem erőltette a meccseiken, hogy földre vigye Conort. Tehát nem az volt elsősorban a inkább csak taktikája. Szerette volna, hogy lemenjen hozzá földre. Igen. És plusz azt se felejtsük el, hogy szerintem Conor többször már nem megy bele a 170 fontba, hanem a 155 fontba lesz, és az úgy még egy picit nagyobb esélyt vond inkább az írnek. Amúgy szerintem a Nate-nek is az inkább az a súlycsoport, ahol jobban tudja hozni azt, amit ő tud. Egyébként ugye az a veszély, amitről sokszor beszéltünk, hogy mit hozhat ez, hogy ő ide átlovagolt és 100 millió dollárt keresett,
az mondjuk pont ez, és ezt a Nate Diaz sztori mutatja meg a legjobban, hogy ott van Nate Diaz, aki ment Conorral kétszer, és az életét gyakorlatilag megváltoztatta ez az egész anyagilag, és ő azt mondja, hogy basszátok meg, én mással nem megyek. Majd, ha ő jön, vagy van valami ilyen nagy PD, akkor igen. Tehát egy picit ezt abból a szempontból rossz irányba viszi a UFC-t, meg ő nekik kell vakarni a fejüket, nem csak nekem, hogy minél több, tehát nagyon sok előnye van annak, hogy most ilyen szintre ment Conor, de az a hátránya megvan, hogy minél nagyobb egót, minél nagyobb befolyás szereznek a fighterek, annál nehezebb őket kordába tartani és dirigálni nekik. És ez volt a UFC-nek a nagy előnye, hogy azért ott az a Fertitájéknak senki ott nem azért, mert... Ott rend volt, igen. Ott rend volt, és hogyha most... Még figyelj, hogyha hülyén is hangzik ez, de... Igen. De pont ezt mondta Floyd is, hogy amíg ő valakihez tartozott, vagy promóció alá tartozott, akkor rohadtul meg volt gyatolva azt, amit ő kereshetett volna, vagy amit csinált volna. Az egy másik dolog, hogy az ökölvívás elbírta azt, hogy Floyd ne tartozzon ilyen promóció alá, hanem ő hozza létre saját magának ezt a bulit. Conor a UFC és az MMA világában ezt még nem lehet. Pont egy ember esetében Conor ezt ki tudta nőni, de a többi bunyós esetében erre nincs lehetőség, és azért durva ez a kontraszt. És azért jönnek ezek a money fight-ok, aki eddig szerette a UFC-t, amit mondtuk, hogy eddig rend volt, pont ezt a rendet bomlasztja. Ez a GSP Bisping mérkőzés most például, erre nagyon jó példa. És én attól félek, hogy bármennyire is nincs szerintem értelme egy Diaz elleni trilógiának, hoznak egy ilyen meccset, akár könnyű súlyban, mondjuk Conor hozza azt meggyőzően, vagy megint ez a hero, mit is mondott GSP, a stake értéke feljebb megy neki, és akkor megint ott leszünk, hogy egy váltósúlyú címet sem fogjuk látni Conor McGregort legközelebb, mondjuk George St. Pierre ellen, aki középsúlyból visszamegy váltóba. Vagy Woodley ellen, vagy bárki igen. Ellen. Én most erre nem is... tehát ez... Hogy mi az, ami makes sense, ugye? Hát én azt mondom, a hétvége után, igen. Igen. Én azt mondom, hogy egy GSP-t, hogyha Conor McGregor legyőz, az kurvára makes sense. Vagy legalább összehozni azt a meccset. És súlyban csak ő van, ha reálisan gondolkodunk. De nem csak súlyban, hát igen, jó, most lehetett volna még annó, aki súlyban abszolút nem az mondjuk John Jones, de ott mondjuk erről szerint. Majd még a végén beszél, de mondjuk GSP-n kívül olyan, aki iszonyat nagy pay-per-view értékkel rendelkezik, jelenleg nincs is, szerintem. Ezt mondom, még Ronda Rousey. De ő vele valószínűleg, ha bár most ezek után még az is lehet. Az interszexuális címérkőzés. Igen. Tehát hogyha Conor elkezd matekozni és oda is beküldi a könyvelőit, akkor ő neki valahogy el kell oda jutnia szépen lassan, hogy GSP-vel menjen, mert akkor lesz az. És aztán esetleg, ha ott nyerni tud, ami megint egy nagyon nehéz falat, akkor utána azt lehet mondani, hogy thank you very much, I go to Hollywood. És akkor szerintem akkor itt vége ennek a dalnak. GSP azért jött vissza Conor miatt. Ez az én érzésem. Csak közben jött ez a Floydos történet. Tehát George, amikor visszavonult, csak 4 év után azért van értelme visszajönni neki, mert látja, hogy most már mekkora pénzt lehet szakítani. Korábban is ő kereste talán a legtöbb pénzt Lesnar mellett. De eltett 4 év, is teljesen megváltozott a történet. Igen, Conornak köszönhetően. Régen, amikor GSP ment, és még nem dobáloztak pénzeket, akkor mondták már ilyen Joe Roganék, hogy ő 4-5 millió dollárt visz haza egy ilyen gála alkalmával. Mindennel együtt gondolom. Igen. A pay-per-view-kel, igen. Hát Conor 3 milliárd keresett, ha jól tudom, plusz a pay-per-view, tehát ott elérte azt a szintet, vagy talán még többet is. Nem, most többet. Hát figyelj, én ezen lepődtem meg kurvára, amikor ugye most kijött, hogy benne volt a top 25 legjobban fizetett sportolóba a világon, akkor azt írták, hogy a 205-ért valami közel 30 millió dollárt keresett. És abból a meccspénz volt 23 millió, vagy valami ilyesmi, és a szponzori pénz 7. Most nem biztos, hogy teljesen pontos adatokat mondok, de ez az ESPN-nek az oldalán volt fönn. Ez nagyon durva. Mert ugye ebből a garantált pénz volt 3 millió. Így van. Szóval GSP véleményem szerint Conor miatt van itt. És ebben most belerondított ez a Floydos történet, és valamilyen szinten még örülhet is GSP annak, hogy így alakult most a meccs eredménye, ahogy alakult.
És hogyha úgy gondolkodik, hogy Steakbe gondolkodik, meg Conor sémában, mint ahogy mindenki gondolkodik, most megveri Bispinget, ővé lesz a középsúlyú cím, visszamegy váltóba, visszaszerzi a korábbi váltósúlyú címét, hogy ő is azt mondhassa, hogy két bajnoki őve van, és ezzel párhuzamosan felépítette oda ezt a történetet, hogy Conor mehessen a váltósúlyban a harmadik övéért, és ez az a all-in ultimate, dolog. Az ultimate. Ez az ultimate, így cool. Van. Yeah. Két bajnoki övvel rendelkező megy a két bajnoki övvel, aki nyilván nincs papíron már nála, csak hát ők ketten egy időben. Szerintem ide építik ki a következő másfél évet. Talán. Mikor mondtuk hát ezt? Igen. Augusztus 28-án 2017-ben. Igen. Első Grand & Pound Show-ban januárban azt mondtuk, hogy lehet, hogy lesz egy Floyd Conor meccs, de az fasság. Nem, te azt mondtad, hogy nem lesz. Igen, én azt mondtam, hogy ez fasság. Igen. Én meg azt mondtam, hogy lesz. Így van. Most meg én mondom, hogy ez... Hát akkor legyen. Ez én is, abszolút. Ez szerintem... Nem tudom, hogy vannak ők, ugye weltervétben volt baj, hát simán. Ja. Kérdés, ja. Hogy mennyit tud lefogyni azért GSP? Hova tud lemenni? Mert már azért a welter is szerintem nehéz neki, nem? Nem, sőt, ő még azt mondta a visszavonulás előtt, hogy pont amikor Anderson Silvával akarták összehozni őt középsúlyba, ugye akkor az lett volna az a gigamatch, és mondta, hogy ő középsúlyba mozog fogyasztás nélkül. Tehát neki ő még azt tervezte akkor, hogy lemegy könnyű súlyba. Tehát az lett volna neki egy alternatíva. Hát ha már említed, akkor ugye már Anderson Silva meg nem egyszer említette Conor McGregor nevét. Azért még az lenne egy komoly... Az már nem Steakbe. Nem? Pénzben már nem lenne nagy? Nem, ezt felesleges elpazarolni erre, ezt a GSP elleni dolgot kell felépíteni. Úgy, hogy ha GSP most hozza Bispinget, meg utána, ha még lenne egy meccs, akkor nem kapja. Miért ne hozná? Ha mondjuk a ringrosda, ha van. Nem, ez hát. A másik jó kérdés, így van. 4 év után most hol van GSP? No, másfél óra eldumálunk. És még mindig néznek minket. Köszönjük szépen, királyok vagytok. Sőt, az eddig legjobb nézettségünk van szerintem. Köszi Conor, bazd meg, még most is. Most is. Kísértesz. Még így ja, is. Igen, még beszéljünk erről is egy picit. No. Pár mondatban. Tehát ugye, együtt, hogy ez mennyire rossz. Figyeljetek, igazából tudjátok, Total Damage magazint évek óta csináljuk. TDMG-t csináljuk 2 éve, egyéb dolgokat csinálunk. Mi nagyon hálásak vagyunk egyébként ennek az egész őrületnek, amit itt sokan nem szeretnek, ami itt volt. Bőven 100 000 egyedi látogató fölé került a Total Damage magazinnak a látogatottsága. Sőt. Ami igen. Azért mondjuk el a játterét, hogy múlt héten azért készültünk erre az őrületre is. Mennyi? Megdupláztuk a szerver kapacitást. Tehát konkrétan memória, proci, minden dupla ment. Szolgáltatóval külön egyeztettünk, hogy legyen meg hétvégén, mert tudtuk, hogy milyen áradat lesz. És bazd meg így is befosott. Minden vas, ami alatt volt. Ezért láthatjátok azt, hogy resource limit reached, tehát hogy nem bírja a szerver ezt a terhelést. Ez annak ellenére történt, hogy megtettünk ellene mindent. Igen, amikor egy időben több ezeren vagytok az oldalon, akkor ez van, és hát sajnos tehát nem vagyunk akkora, mint a nagy portálok, akik erre fel vannak készülve, és így is azért rengeteg pénzbe kerül az, hogy például kb. Dupla annyi pénzt kell most fizetni azért, hogy ezt a dupla akkora tárhelyet, vagy nem is tárhelyet, memóriát, kapacitás, igen. De lényegtelen, mert ez nyilván nem rátok tartozik feltétlenül, de az, hogy egy ilyen kicsi underground oldalként indultunk, tehát Józsi indította el ezt egy személybe otthon, és aztán rá kb. Nem tudom, egy évre csatlakoztunk mi is. Ez most már 7 éve. Ennek vagy 6? 7 szerintem. Igen. És azért mi mindig nézzük a számokat, dolgozunk másokkal is, akik nézik a számainkat. Soha ekkora érdeklődés sem az oldal, sem esemény iránt nem volt. Lehetett az Joshua Klitschko meccs, vagy John Jones Cormier meccs, tényleg, tehát itt... Kettő volt, ami elközelítette. Ami, igen. Az egyik Konkli Tivadar Bobsepp meccse,
Akkor konkrétan egy napig állt a szerver, az durva volt. A másik pedig, amikor még nem is gondolnátok, Alistair Overeem, mikor megérkezett a UFC-ben Lesnar elleni meccs, az közelítette ezt a hype-ot. Távolról sem volt ennyire mesterien felépítve, az akkori Overeem önhype-nek köszönhető volt. Jó, de az is szakmai dolog volt. Most ez nem szakma, most ez mindenkit érdekelt. Igen. És tényleg, tehát mi is érezzük a saját bőrünkön, mindenkinek van egy kérdése, ami tök jó. Nyilván ez sok néha teherrel is jár, de ettől függetlenül mi ezt örömmel csináljuk, meg megpróbáljunk up-to-date-ek maradni mindig, és hát köszönjük, hogy ennyien néztek minket, meg hát tényleg itt a konoros póló kapcsán is iszonyatosan nagy volt az érdeklődés, és hál' Istennek minden igényt ki tudtunk elégíteni, itt is több 100 termékről volt szó, ami persze jöhetnek most rögtön, hogy mekkora biznisz nektek az, hogy itt nem erről van szó, hanem itt tényleg azért úgy csináljuk ezt az oldalt is nagyon, nagyon régóta, hogy ez itt abszolút nem a pénzről, hanem arról szól, hogy mi valami olyan dolgot csinálunk, amit nagyon szeretünk, inkább megy bele a zseton, mint kivétel történik. De nem is ez a lényeg, hanem az, hogy ez a meccs mit hozott. És mindenkinek, tehát mindenki egy picit, aki ráfűződött, annak valami pozitívumot hozott, akár anyagilag, akár attentionbe, vagy mit tudom én, hogy mondjam ezt. Mindenki profitált így vagy úgy ebből a dologból, kivéve aki Conorra fogadott nagy térben most. Van pár ilyen ember, ismerek. De ha a sport egészét nézzük, tényleg Magyarországon nem volt szerintem olyan hírportál, aki egy kicsit is szokott sport híreket közölni, tehát bármilyen témában, aki ne foglalkozott volna ezzel. Én nagyon remélem, hogy ez MMA-nak jót tett. Igen, tehát gondoljatok bele ebbe. Itt van egy másik nagyon jó példa. Ugye most amikor van egy nagy eredmény, előbb mindig kell valami, ami áttöri a felhőt. És onnantól kezdve, hogy ez megvan, onnantól kezdve már elkezdenek beszélni. Amikor Talmácsi Gabi világbajnoki bronzérmes lett, utána már mindenki foglalkozott vele. Most milyen Balázsnak hívják a srácot, 110-en lett világbajnoki bronzérmes. Segítsetek. Bai Balázs. Bai Balázs, aki most az Atlétika VB-n harmadik lett. Soha ne, nagyon ritkán hallottál róla, a szakmában mindenki ismerte, egyébként tudtad, hogy aki sportot szereti, az úgy, ahogy. Most, hogy ezt áttört, most már ma mindenhol megjelent, hogy az Univerziádén első lett. Hogyha ő most a VB-n nem lett volna a harmadik, akkor az, hogy az Univerziádén ő első lett volna, lehet, hogy lehozták volna páran, nemzeti sport, itt-ott, amott, de egyébként nem jön át. Most pedig azáltal, hogy őnek is sikerült ez az iszonyatos sporttörténelmi siker, most már sokkal könnyebb. És ugyanezt látom itt is, hogy Conor azt intézte el, hogy amikor majd lesz egy UFC 217 mondjuk újra a Madison Square Gardenen, ami GSP Bisping lesz, akkor azt ugyanúgy meg fogja írni az Origo, a 444, a 888, a mit tudom én, hogy ki mit olvas mindenkinek. Legalábbis reméljük, hogy ez így fennmarad. Igen. De figyelj, onnantól kezdve, hogy ha más nem, akkor ha Conor visszatér a ketezbe, biztos, hogy írnak róla. Vagy legalábbis, tehát, akit Conorozzal össze lehetett kötni a múltban. Így igaz. Tehát biztos, hogy ez ebből a szempontból nagyon nagy, és innen könnyebb dolgok van mindenkinek, aki ebből a szakmában dolgozik. És? Vagy itt se ennek. Így van, és szabad ne felejtsd, hogy nyilván az kell ehhez, hogy át tudjuk mi magyarok is érezni valamilyen szinten sikerként ezeket a dolgokat, mert most még mindig külföldiekről beszélünk. Fontos elmondani, hogy Fabian Melinda most az Ultimate Fighter új évadában. Hát most már vége forgatásoknak, és ha jól tudom, most hétvégén, vasárnap vagy hétfő lesz az első epizód, legalábbis kint így adják. Tehát végre a UFC valóság showban a női mezőny, egy új női mezőny bevezetésében, Eddie Alvarez és Justin Gaethje vezetésé mellett Fabian Melinda ott van magyarként, és ott lesz világ médiában, mert cikkezni fognak az Ultimate Fighter történéseiről, látják a tévében, ugyanúgy a sport egy is fogja adni, tehát nézhetitek ti is Magyarországon, és innentől kezdve ennek magyar hírértéke van.
fognak írni Melindáról külföldön is, és én nagyon bízom, hát ott nem is biztos, mi ebbe támogatjuk, hogy a magyar sajtus ezáltal mondjuk Conor Farvizén meglovagolva hivatkozva egy UFC, és magyar név ott lesz, amit említettél, Index, Origo, vagy bármely más hírközlésbe. Legalábbis nagyon szomorú lennék, hogyha ez nem így lenne. Tehát a részünkről megteszünk mindent azért, hogy ez így legyen. Abszolút, eddig is így tettük, akármit mond, eddig is így tettünk. És mindezt úgy tettük, hogyha nem akarnánk, akkor nem kéne. De ezt küldetésünknek érezzük és gondoljuk. Gondolj bele visszatérve arra, hogy most már azáltal, hogy itt volt ez a Conor McGregor hype, aki a UFC-ből jött, és most lesz egy magyar lány, aki a UFC kapujába lehet, mert benne van abban a valóságsóban, ami a UFC-t. Egészen más a storyline, lehet hivatkozni az újságnak is, hogy na tudjátok, hogy ez ugyanaz a szervezet. Tehát ezek azok de egyébként nyilván, aki MMA-t követi és szereti, annak nem kell magyarázni, hogy ez most miért volt jó. Annak, aki meg nem, mert ugye vannak olyan kommentelők, aki nagyon véres szája, ez mekkora szarvos, stb. De közben bazd meg a profilfotódon ott van, hogy Team Mayweather. Érted? Te ugyanolyan elfogult vagy a magad módján, mint amilyenek mi vagyunk a másik oldalról. Tehát innentől kezdve az egész fölösleges. Mert az, aki teljesen pártatlan ebbe a kérdésbe, az ebből a szempontból megmondhatja. De amikor te törzsgyökeres Mayweather fan vagy, és aztán kopkodsz a másikra, akkor az ugyanannyira kevésbé hiteles, mint amikor mi vagyunk elájulva mondjuk Conortól. Ettől függetlenül nagyon mi nekünk a Total Damage azért leginkább egy MMA központú, meg UFC központú oldal. Mi nekünk ez egy nagyon nagy dolog volt, és szerintem ezért mi is hálásak lehettünk, ha nem csak Conornak, hanem ugyanúgy Floydnak, mert ez leginkább Floydon múlt, hogy ez a meccs létrejött. Az azt ne felejtsük el, mert ha csak Conor akarja, akkor az életben nem jön össze. Úgyhogy ezért mondjuk a minden idők egyik, ezért mondjuk, mert ez akárki, aki kármint mond, nem lehet összehasonlítani egy Ali Frazierrel, de nem is kell. És ez a fontos. És amit mondtam a beszélgetés elején, hogy vegyük ki a valóságból ezt a dolgot. Kezeljük egy kapszulaként, mert az egész a realitástól elrugaszkodott volt minden tekintetében, és így kell értékelni, és ebből a szempontból szerintem igen, mindenki profitált ebből a dologból. Ez egy itt szórakoztatni akarták az embereket, szerintem ez sikerült is. Nem lehet mindenkinek megfelelni. Aki ugye ezt a kérdést is megkaptam tegnap, hogy hát a gyerekeknek ez rossz példa. Baszd meg, a gyerekednek, ha te vagy az apja, akkor olyan példákat mutassál neki, ami jó, ne ezt mutasd neki. Vidd el holnap után a judo VB-re, és mutasd meg, ahogy Ungvári remélhetőleg szétveri az egész világot. Ez egy pozitív példa, de megvan a lehetőséged erre. De az, hogy felnőtt fejjel ki milyen szórakozást választ, az legyen a szabad ameddig tudunk szabadon választani, itt a lehetőség, és ezt se kell nézni. És ugyanúgy megmondták itt is, akit ez nem érdekel, az ne nézze, ezt mégis megnézted. Yep. Na mindegy. Szerintem ez jó volt, jó, hogy vége. Jó, hogy vége, igen. Nyilván itt is lesznek még utózöngék, de mi jön ezután? A UFC felébredt Csipke Rózsika álmából, és jön két gála. Igen, de még előtte Józsi. Na mit szeretnél? Nem tehetjük meg azt a hallgatókkal, akik ilyen kitartóan itt vannak már velünk másfél órája, vagy majd visszahallgatják, hogy nem szólunk két mondatot John Jonesról. Még ezt így rakjuk bele Dick Pills a végére? Szerintem muszáj, mert... Azt nem tehetjük meg, akik arra vártok eddig, hogy kisorsoljuk őket, hogy mindig szopatjuk őket John Jonesnak a herkás történetével. Mondjuk már el, hogy kik nyertek, jó? Légy szíves. Na, mondd azt, hogy mi a nyereménye, meg mondom a nevet mellé, hát jó? Akkor kezdjük először a könyvvel. Jó, tehát Notorious könyv Jack Slack írása. Az érkezik Horváth Zsolt számára. Horváth Zsolt. Aki, jó, elég sok Horváth Zsolt van, tudom. Zsolti, megtudod, hogy te vagy az ígérem. Igen, kapsz róla üzenetet. A következő az... Martial Arts Series Boxing Polo TDMG. Igen. Most mutassak egyet, vagy el tudjátok képzelni? Legyen úgy. El tudják szerintem képzelni. Az Valics József.
Valics? Valics József fogja kapni ezt a cuccot. Valics igen. József, gratulálunk. Hogyha nem tudod milyen, akkor tdmgstore.hu és a keresőbe írd be, hogy boxing, és ki fogja adni ezt a pólót. Veled is felvesztük a kapcsolatot, és hát akkor jön a The Notorious póló, amit Conor McGregor trukkolásra készítettünk. Igen, azt Laska Bence. Laska Bence kapja. Érte, és a utolsó díj pedig, ami most nem az van a kezemben, csak maga a logó, egy Monster MMA kesztyű. Az pedig Baranyi Máté. Baranyi Máté! Gratulálunk a nyerteseknek, fel fogjuk veletek venni a kapcsolatot. Reméljük, nagyon boldogok vagytok, mert mi azok vagyunk. Aztán maximum, hogyha szeretnétek cserélni, akkor így négyen lehet most már így mókulni, bartelezni egymás között. Most tényleg Jones megtoljuk be a végén ennek a dedikált Grand Empancho Way. Nézd, hogy igen, jó. Nem akarod? Az a bajom, hogy ezzel megint fél órát tudnánk dumálni. Jó, akkor... Legyünk rövidek. Nem tudom, hát akkor csak így tényleg 3-4 mondatban, és aztán majd a következő showban, mert talán most hétvégén is lesz gála ugye a Rotterdam. Aha. Aztán meg lesz a 2-15 talán, és akkor meg biztos csinálunk majd egyet. Csak addigra egy picit úgy idejét. Jó, hogy idejét múli majd? Hát egy picit igen. Na itt van, a srácok azért azt írják, hogy nyomjuk le Jones-t, gyorsak leszünk. Jó, most van 21.39 az én órám szerint. Bármilyen kötél szakad, vagy nem szakad, 10-ig befejezzük, de megpróbáljuk még előbb. Annál előbb. Nekem ugyanis 10-kor már egy bizonyos helyen kell lennem. Megígértem egy ismerősömnek. Egy bizonyos helyen? Egy bizonyos... Ő tudja, hogy mire gondolok, csak azért fogalmaztam így. Ja. Hát... Na mindegy. Azt majd később. Jones, bazd meg. John, oh my goodness. John Jones. Kim voltam Malajziában. Ja igen, akkor kint voltál. Ugye ott 6 órával előbb járnak az emberek a földön. És bazd, így. A földön járnak. Ott. Hát így a Twitteren, ugye már akkor lehetett ez, amikor éppen valamilyen nyílt edzés, vagy ilyesmi volt McGregoréknál, meg Floyd Mayweathernél, és akkor mindenki azzal volt oda, és akkor nézem így a Twitter feedemet, és így nem hittem el. Mondom, valaki írták, hogy John Jones flagged by USADA, mondom, elolvastam 3-szor, 4-szer, mondom, ilyen bazd meg nincs. Nézzet, hogy milyen oldalról jön, mert most egyre több ilyen fake meg mémes oldal van. Ez a Romero a legnagyobb troll bazd meg, az ilyen tényleg ilyen szenny oldalakat folyamatosan. Most vagy a Romerónak, vagy valaki valami fanpage, de jó, osz meg ilyen szennyeket, és ott vannak ilyen hoaxok. Én is először azt mondtam, nem. Hogy... Twitteren ilyesmiket egyáltalán. Hál' Istennek, ezért sokkal jobb Twitter mondjuk, mint Facebook, mert a sok szemét, meg a sok troll, meg ezek azokat nincsenek, vagy pedig ott kiválasztod, hogy ki az, akit követsz. Ja. És ez, tehát ez abszolút hiteles forrás volt, és így... Úristen, tehát amikor ezt már nem tudod elhinni. Te is erre ébredtél, mert... Igen, ugye tehát még te küldted nekem talán. Igen. De ezt a mai napig nem tudom elhinni. Hát ez a sztori, ez annyira nem áll össze, tehát ennyire tényleg ennyire hülye valaki? Sok sebből érzik ez a történet. Te mit gondolsz? Egy egyszerűen évekkel ezelőtt lejárt cucc, amit már bazd meg kb. Amikor bemész a bevásárlóközpontba, aztán a lopás jelző kijelez, már kb. Olyan dologról van szó. Szarér, nem is lehet kapni, szarér, úgy van lehet elvileg megszerezni, senki nem használja. És amit legalábbis úgy kéne használni, hogyha még egyáltalán valaki erre épít, hogy folyamatosan, mert ha jól tudom, nem vagyok ebben szakértő, csak olvastam, hallottam, hogy ezt rendszeresen, tehát hosszabb ideig kell alkalmazni, még hatása volna, arra aztán nyilván használnak ilyen elfedőszereket, stb. Tehát ez egy felépített program, aki benne van a cuccolásban, érti, tudja. És hogyha John Jones-nál ez nem bukott ki a mérlegelés előtti felkészülési időszakos random teszteknél,
és a mérlegelés után bukik ki, az egy teljesen ökör hozzáállás feltételez, hogy olyankor vesz le valaki egy ilyen dolgot tudatosan, aminek tudja, hogy nincs hatása, legalábbis tudnia kéne, hogy nincs hatása, és mégis valamilyen módon ezt alkalmazza. Én ezt nem, egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy ennek ez hogy történt, vagy mi van ennek hátterében. Az alaptörténet, hogy benne van egy táplálék kiegészítőben, meg vitamin, ez fasság, ezt mindig elsütik, ez biztos, hogy nincs így. Hát figyelj, tehát azért volt már nem egy ilyen, ugye ezt úgy mondják, hogy tainted supplement, amikor... De most szabad ne felejts, egy ilyen profizmusú csapatban, amiben ő van, el tudsz ilyet képzelni? És azt is akkor fogják bevenni ezt a supplementet mérlegelés után? Nem, itt az van, hogy itt van például egy táplálék kiegészítő, és nagyon sokszor ráírják azt, hogy ez egy olyan gyárban készül, ahol más cuccok is készülnek, és ezért lehet, hogy simán véletlenül belekerülne. Sokszor így buknak meg egyébként, tehát nem azzal, hogy ők tudatosan csalnak, vagy ilyesmi, és például itt van, amikor a SciTech Nutrition az olimpiai bizottságnak, vagy az olimpiai csapatnak lett a támogatója, akkor külön kellett nekik 4-5 olyan szert készíteniük, tehát nem az volt, hogy a már meglévőt áttették egy másik dobozba, ami rajta volt egy olimpiai bizottságos pecsét, hanem azt kb. Teljesen a többi cucctól elkülönítve kellett gyártaniuk azért, hogy ott még véletlenül se lehessen ez, hogy valamit ugyanazon a helyen csinálnak, ami esetleg tiltó listán lehet, de akkor se tudom elhinni. Tehát azt nem tudom elhinni, hogy egy felkészülésben, ahol 3 hónapig készülsz, sosincs benne ez a cucc, de akkor egyszer meg benn van. Akkor tudom elhinni, hogyha ez egy mérgezés, tehát ez egy tudatosan valaki épp arra járt, és... Amire hivatkoznak bele, most? Amire hivatkoznak, és azért történt, már a magyar sportban is volt ilyen, anno ugye Ungvárieknál is ugye ilyesmiről volt szó, és egy csomószor lehetett ilyenről olvasni, de itt akkor az a kérdés, hogy ki akarja őt megmérgezni, vagy ki akarja őt besározni. Mondjuk egy, azt simán el tudom képzelni, hogy kicsit félrekúrt megint 3x, 4x, 5x, 6x, és valamelyik csaja arra járt, és azt mondta, hogy a kurva anyád rohadék most. Az befosnék. De tehát ilyen szintű, mert és sokan meg azt mondják, hogy ez meg ennyire hülye. Nem hiszem el, hogy hogy mennyit 7-8 évet lehúzott úgy, hogy ez így ne bukott volna ki. Úgy, hogy tavaly bazd meg ezért tiltanak el. Tehát itt tudta, hogy a fingását is nézik. Mert 4 év jön rá. Ilyen nincs bazd meg. És egyébként ugye azért is voltak az elején ennyire óvatosak, és Dana White is a magához képest, ahogy kiszokottak adni, egy picit kevésbé volt kiakadva, mert azt mondta, hogy ezt ő se tudja elhinni. Tehát viszont a másik, amit mondtak, hogy ez az USADA nevű szervezet, ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon megalapozott esetekben szokott ilyesmit kiadni. Olyankor, amikor szinte 99% biztosak abban, hogy itt valami tré van. Egyébként emlékezz vissza, ha már itt az ilyen tainted supplementek, Romero is ezen bukott el ugyanígy, és ott is kijött az, ugye ő meg is fellebezte, hogy neki adtak igazat. Tehát ott is ez volt, hogy valami cucc belekeveredett, mert azt csinálták, hogy vittek egy ugyanolyan szert, amit ő szedett, és bontatlanul tesztelték, és kijött ugyanaz az eredmény. Tehát ott teljesen bebizonyosodott az, hogy ez nem egy direkt csalás volt, és mondjuk nem is olyan szer volt, ami a bizonyos limiten, vagy akármint túl ne lenne, de hát ez egyszerűen, ez felfoghatatlan. Én maga a cucc miatt nem tudom ezt elképzelni, hogy egy régi ilyen közismert anyagot beraknának, vagy legalább bármilyen származéka, vagy arra hasonlító összetevő lenne. Ez ilyen fucking unbelievable. És hát tudod, a másik meg, hogy mi van, ha ártatlan? És tényleg mindenki azt mondja, hogy ez most már takarodjon innen a faszba, soha többé nem akarjuk látni, ez milyen, Cormier. Gondolj be, hogy Cormiernek milyen érzései lehetnek az egész kapcsán. Pont ezt írtam. Gondolj be, azoknak, akiknek ő a mindenük. Ez volt az egyetlen reménysugár Cormier számára szerintem ebben az egész kibaszott történetben.
így lehetett egy ilyen reménysugárazra teljesen összetört embernek, hogy nyilván ez se fogja őt megvigasztalni, hogy kiütötték a gecibe ketrezbe, mert azért valójuk, hozzá lehet, hogy segített benne ez a cucc Jonesnak, lehet, hogy nem, nyilván nem, emiatt ütötték ki őt, de egész történeten csak ez árnyal egy kicsit, és így fogja a DC visszakapni a félnei súlyú címet. Azzal az arccal, amivel ott állt a végén, az örökre beégett a retinámba, amikor a Rogan interjú volt őt. Az kemény volt, és ennek az embernek visszakerült a Derkára a cím most. Jogosan. Nyilván. És minden visszaáll ebbe az előző 3 hónap ezelőtti állapotban, amikor mi lett volna, ha John Jones egyszer tényleg Prime-ba kerül. Hát ez egy nagyon szomorú történet, de szinte egyébként az azért se tudunk. Ő az MMA Lance Armstrongja. Igen, ezért nem lehet sokat róla beszélni, mert ez annyira hihetetlen, és annyira nem nincs semmilyen információnk arról, hogy itt most mi a valóság, meg mi a... Kiderül, hogy tényleg valaki megmérgezte, tényleg valami cuccba benne volt, és azt mondják, hogy John Jones, tisztázták őt, visszatérett. Dana White-éknak ilyen szűkös a segjük a bazd meg legközelebb, amikor ezzel bármilyen gálát, vagy bármit próbálnak tervezni szerintem. B. Marad így, ahogy minden van. DC megkapja az övet, és John Jones 4 évig. Csuki. Most 30 éves, ha jól tudom. Á, akkor vége van. Vagy Ryzen. Lehet cuccolva Ryzenozni. Nem. Szerintem nem. Oda sem. 4 év múlva visszatér, akkor meg már kb. A világ még kétszer kifordul magából. Jön még 2-3 Conor McGregor, aztán az egész a feje tetején van. Hát nem tudom. Nem tudom, hogy ez most így... Ez mi? Hát igen, ugye akkor, hogy most mi van most? Most akkor van ott egy Özdemir, van ott egy Manuvánk, még így is, van egy Cormier. Hát a Gustavsson. És Gustavsson. És hát tehát ez akkora reménysugár volt mindenkinek, nem csak John Jonesnak, hanem az egész szervezetnek, hogy visszatért ez a gyerek, jó útra tért, minden végre... Minden rosszból jó lett aztán, és mehet. Itt van egy eladható arc, aztán tessék. Mindenre megvolt az, hogy a valaha volt legjobb MMA-s legyen. Igen, Fedor fanok, ez így van. Az újkori MMA. Fölösleges összehasonlítani. Megint mondjuk el. John Jones lehetett volna minden idők legjobb MMA-sa. Ha John Jones nem saját maga kibaszott ellensége lenne. Vagy most már ki tudja, hogy még milyen ellenségei vannak. Igen. Na jó. Szerintem. Sorsoltunk. Jones. Sorsoltunk. Nyertünk. Igen. Nyertetek. Az 1 órára tervezett podcast lett 1:50. Jó, működött a puffer. És még mindig vattok velünk. Köszönjük szépen. Kövessetek minket. Total Damage-en. Szakály Józsefet, TD Axeles usernévvel, mindenfelé Instagram, Facebook. Yes. Engem is a Skovax usernéven találtok, szintén aktívan Instagramon, itt a Facebookon is próbál, minden nap jövünk valami kis humorral, kicsit nem humorral, információval, és nagyon hálásak vagyunk azért, hogy velünk vagytok. Az is, aki kedvel minket, az is, aki nem annyira. És mindenki welcome. Jó estét kívánunk. Sok sikert a judósoknak a hétre. Igen, nagyon sok sikert. VB-re veletek vagyunk. Hajrá magyarok. És hát igen, hopp. Ne felejtsük el a múlt heti szenzációnkat, mert ugye barátaink is köztük vannak, hogy a birkózók 3 darab bronzérmet hoztak a kötött fogású világbajnokságról, ami azért... Szintén óriási eredmény. Hip-hip, gratulál nekik is. Meg nektek is, hogy kibírtátok velünk. Kövessetek minket. Ezt a részt megtaláljátok már YouTube-on, SoundCloud-on, iTunes-on, GMP Show, Grandenpán Show. Eskovács Ádám volt. És Szakály József. Szép estét mindenkinek. Csöcsi, sziasztok. Ciao.